Itt vagyok, és belekezdek podcast sorozatomba, habár ez a 0. a felvezető adás, amely egészen más jellegű lesz, mint aztán, amit minden héten csütörtök esténként szándékozom önöknek, nektek bemutatni. Mostanában több helyen, ahol megkérdezték, elmondtam, hogy sokféle tévéműsort készítettem én már életemben, ezek közül volt, amit kedveltem, sőt kifejezetten szerettem, de volt, amit egész egyszerűen, nem tudom szebben mondani, untam. Az elmúlt években, mintha ez utóbbiból lett volna több. Nyilván ezért is jutott eszembe egyre gyakrabban, hogy végre kizárólag azzal kellene foglalkoznom, ami és aki tényleg érdekel engem. Elvégre ennyi év után ezt már talán megengedhetem magamnak. Mindez egyáltalán nem jelenti azt, hogy szenzációk nyomába eredek, nem is feltétlenül sztárokat, pláne nem világsztárokat fogok felvonultatni, ettől még ismert emberek ülhetnek majd itt bőven. Nem is elsősorban a politika vagy a közélet mérétegeiben merülök alá, bár ismerve a vérmérsékletemet egyszer azért ez sem kizárt, hanem úgy beszélgetek majd okos, gondolkodó vagy különleges élethelyzeteket megélt emberekkel, ahogy másút erre már nem igen lenne lehetőségem. Itt például nem lesznek terjedelmi korlátok, mindenkivel annyi időt töltök, amennyit ő, illetve az ő története szerintem megérdemel. Egyelőre hetente egyszer, csütörtök esténként 8 órakor kerülnek ki beszélgetéseim az online felületekre, előbb a Facebookra, majd a YouTube-ra, de sorozatom darabjai, immáron a dolog természetéből adódóan, természetesen a későbbiekben is bármikor visszanézhetők lesznek. Mindez az elmúlt 3-4 hónapban korszerű technikával felszereltünk egy stúdiót, ezt itt, amit megpróbálok most kicsit bemutatni önöknek közelebbről is egy kézikamera segítségével. És akkor itt van íme a stúdió, tágképben így néz ki, gyönyörű kilátás ablakokon keresztül az esti Budapestre. Itt van a nagyon szép ebédlőasztal, körülötte 4 kényelmes fotellel, az asztal végén, ez nem az én arcképem, ez maga lenne talán Beethoven, egy kicsit mintha hasonlítanánk egymásra. Aztán a műsor céljaira készült logóm, előtte egy szép kanapé, majd ennek is lesz szerepe a későbbiekben. Komód egy gyönyörű Müller Árpád képpel, ezt sok éve vettem, ha jól emlékszem, de az is lehet, hogy kaptam. És akkor a másik oldal, ami az én hátterem inkább, ez az interiőr, mindez már esti megvilágításban. Itt egy televíziókészülék, amely az egykori monoszkóp felfrissített változata forog. Itt van a mai technikus, Juhász Gábor, aki mindenre ügyel, és mindenre sokszorosan odafigyel. Hát körülbelül ennyi a Friderikus színtere, ahonnan csütörtök esténként jelentkezni fogunk. Friderikus Sándor, televíziós műsorvezető, producer, nézettségi rekorder, számos díj büszke tulajdonosa. Elismeréseinél csak zakói száma jelentősebb. Friderikus Sándor elhozta nekünk Antonio Banderast, David Hasselhoffot és még vagy 100 világsztárt, továbbá fogyasztott rovarokat is. Ez akkoriban ritkaság számba ment, ma viszont ehhez csak fel kell menni a YouTube-ra. A YouTube-on gyakorlatilag bármi megtalálható. A Marsra szállástól egy 7 órás Bergen-Oszló vonatútig. Ezt a videót például többen látták, mint a Föld teljes lakossága. 10 millió embert érdekelt az is, amikor valaki rácsukta a saját autójának motorháztetejét a kezére. Kérdezhetnénk, hogy most, amikor Friderikus Sándor saját YouTube és podcast csatornát indít, mi a garancia arra, hogy jobb lesz, mint ezek? Az első a felkészültsége. Ez például Friderikus Sándor jegyzetfüzete. Egy átlagos YouTubernél ez 5-ször vastagabb és 3-szor alaposabb. A másik az odafigyelés. Ez Sándor szemüvege, amitől sokkal jobban lát. Ám a műsorában nem vagy csak ritkán hordja, de olyankor viszont mindig. A felkészülés során viszont szinte elengedhetetlen kelléke. Mivel a műsor felvételeig megjegyzi riport alanyainak minden vonását, jellemzőjét, bármely pillanatban képes hibátlanul felidézni ezeket. A tökéletes technika és a professzionalitás, ami elhozza a televíziós minőséget a streamingbe és podcastolásba is, vagy podcastelésbe.
Ez egy Panasonic HC-VXF1 típusú kamera. Ezek segítségével akár egy almát is felismerhet nagyon távolról. Ez pedig egy Shure SM7V mikrofon. És végül választékosság, szókincs és magázódás. Ön. Önök. Üdítő oázis a tegeződés, őzés és a hebegés habogás világában. Not like. I don't know. Egy műsor, amit bármikor megállíthat, előre tekerhet, visszatekerhet, újra megnézhet. Ellentétben például ezzel a képpel. Friderikus. Minden csütörtök este a Facebookon, a YouTube-on és podcast formában is. Ne hagyja ki, bár ha kihagyja, akkor is megtekintheti bármikor. Mint azt az előbb említettem, ez a mai műsor felvezető jelleggel készül, amolyan 0. típusú adás, amelyben természetesen lesznek vendégek. Többen is olyanok, akiknek valamilyen köze van ahhoz, hogy én erre a formára, ezekre a platformokra váltottam. Velük külön-külön kicsit beszélgetni fogok itt a ma este folyamán, de 2 beszélgetés között mindig lesz multidézés is, saját 30 éves televíziós tevékenységem ilyen-olyan darabjának a visszajátszása. Néhány olyan részletet láthattok, vagy láthatnak majd korábbi műsoraimból, amelyek bizonyos szempontból talán emlékezetesek, már annak, aki élt akkoriban, de legalábbis jellemzik ezt a nem éppen rövid szakmai utat, hogy azoknak is legyen fogalma rólam és korábbi működésemről, akiknek egyébként halvány segédfogalmuk sincs az előzményeimről. Egyet kérek még, már ha valakit ez érdekel, ez a műsorsorozat menet közben egészen biztosan változni fog, talán sokat is fog változni, hiszen szeretném kikísérletezni azt a tartalmi és formanyelvet, amely leginkább eltalál a követőink többségéhez. Nem egyszerű a kihívás, ha jól meggondolják, mert azoknak is meg kell felelni, akik régi követőim, és megszoktak egyfajta stílust és megfontoltságot tőlem, de természetesen tekintettel szeretnék lenni azokra a fiatal követőinkre is, akik frissen csatlakoznak hozzánk, és nem feltétlenül a bugyutaságokban lelik egyetlen életörömüket. Éppen ezért azt kérem, hogy ne 1 és ne is 2 adás után ítélkezzenek, hanem adjanak heti 1 adásról lévén szó néhány hónapot, mondjuk 8-10 adásnyi időt, és akkor a haladó hagyományoknak megfelelően csak aztán szedjék le a keresztvizet rólam, jó? Na és akkor már is belevágunk, itt ül Csepeli György szociálpszichológus, aki szerintem nem is sejti, hogy miért hívtam meg ide legelső vendégnek ma estére. Hát nem sejtem. Nem sejted? Emlékszel-e arra, hogy 1900 talán vagy 88-ban, vagy 89-ben te hívtál meg engem Amerikába, akkor jártam először Amerikába. Ez 88-89 volt? Mikor tanítottál ott? 89-ben, és akkor béreltél egy lakást, vagy az egyetem, ahol tanítottál, bérelt neked egy lakást. Megérkeztem első nap, és láttam egy üresen tátongó tévét, és kértem, hogy ebbe valamilyen adást csináljunk már, mert engem érdekel. Nem tudtam, hogy miért érdekel, addig én nem televízióztam. Te 5 perc alatt elintézted, hogy kijött egy szerelő, beszerelte, és 300 csatornát elkezdett ontani a televízió. És tulajdonképpen szerintem ott történt a varázslat. Tehát mindent neked köszönhetek, vagy mondjuk a közönség mindent rajtad verhet le, így is lehet fogalmazni. Ez így volt. Így volt, emlékszem rá, hogy nem jöttél ki 3 hétig abból a házból. Igen, csak minden adást néztem, mindent jegyzeteltem, és hívtam a magyar ismerőseimet, hogy te, ez elképesztő ez a mennyiség, meg ez a színpompa, meg ez a hangulat, ami árad a televízió különböző műsoraiból. És így lett a Friderikus Show. Így lett a Friderikus Show. Na most, amit viszont kérdezni akarnék tőled, hogy a tévézés az én életemben is, meg úgy általában is nagy utat járt be. Az, hogy most ez a podcast, amit egyáltalán podcast az, amit látni is lehet, vagy podcast csak az, amit hallgatni lehet, mert erről megoszlanak a vélemények. Hát erről az esztéták komoly vitákat folytatnak nyilvánvalóan. Szerintem funkcióiban ugyanaz a 2. Tehát lehet hívni podcastnak akár ezt is, ugye? Hát videópodcast. Ez azt jelenti, hogy a televíziózás, a hagyományos értelemben vett televíziózás az szétporladóban van, és azért kellett valami új, sokkal kisebb szigetek tömegét létrehozni immáron az embernek saját magának?
Ez a szükséglet mindig megvolt az emberben. Az ember kommunikáló lény, tehát hogyha lemész a piacra, vagy bemész egy börtönbe, vagy egy kórházba, ahol éppen nem haldokolnak, akkor azt látod, hogy az emberek állandóan beszélnek. Tehát az ember egyszerűen nem tud nem kommunikálni, sőt, hogyha hallgatsz, az is egy kommunikáció. De más kommunikálni, és más egyszer csak közölni akarni valamit. Márpedig itt ebben a térben mindenki mindig közölni akar valamit. Hol bugyutaságot, hol valami okos dolgot. Természetesen, de ez nem mond ellen annak, mint én mondok, mert tulajdonképpen az, hogy akarsz-e közölni, vagy nem akarsz-e közölni, az érdektelen, mert a lényeg az, hogy legyen közönséget. És ha van közönséget, az aztán kiváltja a reakcióként, mint Pavlov kutyájából a nyálcsorgást, az, hogy te akarsz neki valamit mondani. És ez a helyzet, amiben vagyunk, azt eredményezte, hogy mindenki akar valamit mondani. Az akkor miért most jött ez létre? Tehát miért most akar mindenki mondani valamit? Hát ezzel a hálóval jött létre, mert ez az ember... Az internettel? Igen, az emberben korábban is megvolt ez a parttalan kommunikációs vágy, mondom, a piacon, az agórán, a legkülönbözőbb nyilvánossági szintereken, de ezek nem kapcsoltak össze, és nem volt meg az isteni érzés benned, hogy én most megszólalok, és akkor engem gyakorlatilag mindenki meghallhat. És akkor ennek következménye az, hogy a hagyományos televíziózás veszít a számottevőségéből? Vagy pedig ezek párhuzamosan mennek egymás mellett, és egyiknek a másikra különösebb hatása nincs? Nem, én ebből vezetem le a változást. Tehát amikor van egy ilyen mindenkinek kijáró nyilvános szféra, akkor teljesen elveszti a létjogosultságát a központilag szervezett, hierarizált nyilvánossági struktúra, a hagyományos tömegkommunikáció. Tehát ilyen értelemben véve a hagyományos tömegkommunikáció el fog tűnni. És ez... Az mi, hogy el fog tűnni a televízió? Hát már most eltűnt a televízió, hogy persze bizonyos kormányok még mindig betegesen ragaszkodnak, akik ilyen észak-koreai mentalitással próbálják az embereket befolyásolni. De egyébként már a te idődben is, Amerikában is azt tapasztaltad, hogy rengeteg televíziós csatorna van. Persze voltak olyan csatornák, amelyeket nagyon sok millió ember hallgatott, vagy nézett, de a jelenlegi helyzetben egy eszméletlen verseny következett be, ezt a spermiumok versenyéhez tudnám hasonlítani. Igen, a különbség az... A spermiumok versenyéhez, értem. Hát mondtam neked, hogy tudattalanom van. A különbség annyi, hogy ott ugye egy győz, de most mindegyik győzhet. És győz is. És Magyarországon szerinted még néznek azért az emberek, illetve ki és hol néz lineáris tévét, tehát hagyományos tévét? Nem néznek. Nem néznek? Nem néznek. Nekem nincsenek már pontos felméréseim, mert nem foglalkozom tömegkommunikációval. Én nagyjából tudom, hát esténként televízió nézéssel tölti az idejét, durván utána néztem 4 millió ember, miközben ugye 8,2 millió felnőtt van Magyarországon, és a 4 millió emberből már a nagy tévétársaságok annak tudnak örülni, ha 4-500 ezer stabil nézőjük van, mondjuk egy-egy programnak, és a csúcs az a legjobb esetben is legfeljebb 1 millió, de az olyan ritka, mint a fehér holló. Hát nagyjából erre gondoltam, de amire én gondolok, és ilyen értelemben véve ez a podcast televíziózás, vagy podcast kommunikáció rettetesen fontos, hogy most, hogy jöttem hozzád a villamoson, ugye, hát régen, amikor még a 80-as években, 70-es években villamosoztam, akkor az emberek könyveket olvastak, vagy újságot olvastak. Most csak ezt a kis telefont nézik, ezt az okos telefont nézik, és lényegében véve, tehát mindenkinek a 24 órán keresztül rendelkezésére áll egy televíziós készülék. Tehát tényleg azt néznek, és azt hallgatnak, amit akarnak, és ilyen szempontból ez egy fantasztikus lehetőség mindenki számára. Vívmányként értékeled? Tehát jóként mindenképpen? Hát nagyon nehéz a történelmet a jó és a rossz terminusai szerint értékelni. Ez olyan, hogy ha akarod, hanem ezek a dolgok bekövetkeznek. De egészében véve azt hiszem, hogy inkább jó, mint rossz, mert én hiszek abban, hogy az embernek joga van beszélni, az embernek joga van tartalmakat létre. De akkor is, ha semmi gondolata hozzá, mert azért bőven találni ilyeneket. Szerintem többségében ezek vannak mondjuk a YouTube-on vagy a Facebookon. Persze, de ez egy elitista szempont, mert hogyha arra gondolsz, hogyha a szívhangjait akarod közölni, azt akarod mondani, hogy te szeretsz valakit, vagy azt akarod mondani, hogy neked ez és ez a kaja a kedvenced, vagy ez és ez a kutya, akivel igazán megérted magadat, akkor tulajdonképpen egy hihetetlen széles közönséghez szólsz. Na de Gyuri, hát azért ilyet... Ha ezekből a könyvekből, mondjuk Kornai professzor könyveit akarod népszerűsíteni, akkor egy nagyon szűk szegmenst találsz el. Na de azért az meg a másik véglet, amire szintén rengeteg példa van, csak éppen a napokban szerzett élményemet osztom meg veled. Egy pali abból csinál 10 milliós nézettséget, hogy egész nap különböző zenéket játszik be, és ahogyan ütem
a zene üteme szól, ő úgy bólogat a zene ütemére. És ezt 10 millió ember bámulja. Hát nem mond nekem, hogy azért ez a szellemdiadala. Nem, egyáltalán mondom, hogy a szellemdiadala. Én csak azt akarom mondani, hogy erre joga van a Palinak, és hát annak is joga van. De miért kell nekem ezt nézni? Neked nem. Ja, nézi, aki nézi? Hát pontosan ez a lényeg. Akkor van probléma, és akkor mélyen egyetértek veled, hogyha a gyűlölet cunamit szabadítanak el az efféle közlések, hogyha rasszizmusba torkol, hogyha a legkülönbözőbb emberellenes ideológiákba torkol, akkor nyilvánvalóan, és annak is megvan persze a tömegközönsége, hát ott büntetőjogi eszközökkel kell és lehet fellépni. Szóval te ezt jónak látod, akkor azt is jónak látod, hogy én átlépek, vagy legalábbis megkísérlek átlépni ebbe a világba? Hát ezt már neked évekkel ezelőtt tanácsoltam, mert ez a tendencia, amiről beszélünk, ez nem most kezdődött. Kb. 10-15 éve már lehetett látni, hogy a hagyományos tömegkommunikációs modellnek a napja az leáldozott. Persze ez azt is jelenti, hogy iszonyatos versenybe kell helytállnod. Illetve a tömeghatás már nem lesz akkora, sőt, zsugorodik minimálisra, nem? Vagy ez nem fontos? Nekem 2 dolog volt mindig fontos a tévében, már ha ilyen szűk körben ezt elmondhatom. Az egyik a tömeghatás, tehát hogy milliókat is magammal tudok ragadni, rendben van, ez az őskorban volt 20 évvel ezelőtt, meg amit ezzel keresni lehetett. Szóval azt hiszem, ez a 2, ahogy a Rangos szokta mondani, aki ma este ugyancsak majd itt lesz, hogy vagy az egyik, vagy a másik volt fontos neked, de lehetőleg mind a 2 együtt. És ebben van igazság. De nekem ezzel szemben árnyaltabb képen van rólad, mert úgy látom, hogy te egyszerre voltál képes fantasztikus tömeghatás elérésére, és remélem, hogy ez a képességed megmarad. Másfelől van benned egy olyan fajta finomság, egy olyan fajta szofisztikáltság, amivel, és ez a szíveknek az útja, tehát nem az észnek az útja, gondolok itt mondjuk a fantasztikus történeteidre és meséidre. Az én mozimból? Igen, amely tulajdonképpen a léleknek a televíziója. És annak a közönsége se volt kicsi, de nyilván nem hasonlítható ahhoz, persze, 3,5-4 millió volt az én mozim közönsége, és rendben van, 1,5 csatorna volt akkor Magyarországon. Én arra biztatnálak, hogy ebben az új korszakodban mind a két irányt kövess. Ezt akartam kérdezni, milyen típusú műsort ajánlanál nekem? Tehát legyen népszerű oldalam is, tehát ugyanúgy, mint a show, valami ilyen nagyon népszerű műfaj, meg valamiféle ilyen emberközpontú? Pontosan erre gondoltam, hogy legyen valamilyen módon ismételd meg a show sikersorozatát. Hát az lehetetlen. Figyelj, egy asztalunk van ez a stúdiónk, ami gyönyörű, de hát azért itt mondjuk a lehetőségek meglehetősen korlátozottak, nem? De, hogy mondjam, érdekes embereket fogsz tudni találni, és érdekes produkciókat fogsz tudni itt az asztal mellett is létrehozni, tehát nem látom ezt kivihetetlennek. És a másik, igen, ezt amit úgy neveztem, vagy úgy neveznék, hogy sorstelevízió, tehát, hogy olyan adásokat csináljál, amely az embereknek ebben az iszonyatos bizonytalanságban és űrben, amiben vannak, valamilyen kis fogódzót adnak, mint amikor éjszaka el vagyunk tévedve a tengeren, és hirtelen megláttunk egy csillagot, és akkor elkezdünk abba az irányba hajózni, hogy legyél ilyen csillag. Hát jó, most akkor jó megterheltél engem ezzel. Hát hogy lehet az ember csillag? Én attól nem félek, hogy neked most be kell iratkoznod egy csillagképzőbe, meg kell tanulnod világítani, mert a te intellektusod, a te érzékenységed, az érzésem szerint az mindig is előtte járt annak a kornak, mint amikor produkáltad magad. Tehát távolról sem csak pénzkeresőgép voltál, lélekkeresőgép voltál, így mondanám, és arra biztatnálok, hogy ezt a lélekkeresést, ezt folytasd. De beszélgetni másképpen itt kell, vagy ugyanúgy, ahogy a saját eszköztáramból telik? Azáltal, hogy olyan műsorokat fogsz készíteni, amik nem egy fix időpontban játszanak, és akkor leül a család, és akkor az most van a Friderikus show, és akkor abszolút némaság, még a kutyának se szabad ugatni, hanem arra kell gondolnod, hogy tulajdonképpen, ha a villamoson van a közönséget, hogyha az utcai WC-ben van, hogyha egy kellemetlen értekezleten nem figyel oda a főnöknek a szavára, te akkor is hallható vagy látható vagy. Tehát ez a fantasztikus alkalmisága ennek a műfajnak, ez biztos, hogy azt igényli tőled, hogy változtassál. Sokkal pergőbbnek, érdekesebbnek, meglepőbbnek kell lenned, mert másképp nem fognak nézni és nem fognak hallgatni. Hát megpróbálom összeszedni magam. Jó, köszönöm szépen, hogy itt voltál, sok hasznos tanácsot kaptam tőled, és ez a mai műsor olyan, hogy beszélgetek egyet egy vendéggel, sok vendég lesz, és közöttük mindig a múltam egy-egy darabját visszajátsszuk. Most is ez következik. Bruno Kombi! Jó napot, Fidel! Húztam itt az időt, de hát végül is ki kell mondanom, hogy a fiatalember bogárevő.
Bogárevő, és itt ezek a gyönyörű bogarak, amiket látnak, ezeket ő szereti. Mi több írt egy könyvet is, azok a csodálatos bogarak, vagy valami efféle a címe. Na most akkor, Monsieur Combi, lássunk munkát, foglaljon helyet, prenez place. Meséljen arról, mert ugye ön végzett biológus, tehát, hogy úgy mondjam, tudományos alapon műveli, amit művel, hogy mikor jött rá először arra, hogy ön kedveli a bogarakat? Bien, c'est très simple. Je Roppant suis egyszerű dolog, scientifique, tudós chercheur, vagyok, je dirige un kutató. laboratoire de Egy recherche sur la nutrition près de Paris qui est très connu. Kutatólaboratóriumot irányítok Párizs mellett a táplálkozástudománnyal kapcsolatban, és 10 éve foglalkozom táplálkozástudománnyal. A táplálkozástudományi kérdésekben van egy nagyon fontos kérdés, a fehérje források, melyek azok, amelyekhez a legjobban vagyunk alkalmazva, melyek azok, amiket a legjobban tudunk megemészteni. A legfontosabb fehérje forrás számunkra a hús és a hal. De a rovarok rendkívül gazdagok fehérjében, gondoljanak arra, hogy a tücsök több fehérjét tartalmaz, mint a közönséges bifsztek. A rovarok tehát rendkívül fontos fehérjeforrások, nagyon nagy mértékben vannak a Föld felszínén, miután az állati biológiai massza a Föld felszínén rovarokból áll a Föld területén, úgyhogy ez rendkívül fontos fehérjeforrás az élőlények számára. Ehetők, nagy tápértékük van, a hússal egyenértékű. Ne haragudjon, nagyon érdekes, amit mond, van. csak itt 2 bogár kiszabadult, én nem merem megfogni, tegye meg, hogy visszateszi őket ide, jó? Mert ezt meg tudja nem. Nem? Megfogja? Tegye meg, hogy beteszi. Nézni is. Voilà. C'est ça. Oké. Voilà. Donc, le plus Szóval surprenant, je crois qu'il a faut legmeglepőbb préciser, az, amit ki c'est kell que jelenteni, les gens ont très hogy peur des insectes. az emberek nagyon Et félnek cette a peur n'est rovaroktól, absolument pas fondée, és ez a félelem car le teljesen goût des megalapozatlan, insectes est quelque alaptalan, chose mert a d'absolument rovarok délicieux. íze fantasztikusan Nagium ízletes, finum. nagyon finom. En hongrois. C'est vraiment très très bon. Nagyon Mire jó ízű. emlékeztet az íze? Mihez hasonlít az íze egy ilyen helyes kis bogárkának? Alors, le goût des insectes que A personnellement je rovarok préfère, íze, a c'est le legjobban én azokat scarabée szeretem, sacré, például a Szent qui est dans le Scarabäus, Sahara et qui amelyet ressemble a beaucoup à Szaharában des lehet beignets de megtalálni, poisson. és ami a Mais halpogácsához l'insecte que je mange le plus hasonlatos, de leggyakrabban c'est du grillon. más rovarokkal táplálkozom, a comme tücsköt ceci. eszem, Donc, il y a un goût d'escalope panée à la crème. ennek egy Et nous en avons préparé quelques-uns tejfölös, pour vous permettre de déguster panírozott tout à l'heure. hússzeletre emlékeztet az Voilà, íze. mais Rövidesen meg lehet Il kóstolni. existe sur Terre le Úgyhogy problème de la faim a dans le rovarok monde. segíthetnek Et je az précise pas éhínség d'une problémáinak manière triste. megoldásában a Földön. Nem azzal van baj, hanem azzal van baj, hogy rém gusztustalanok. Hát ránézek, és ha nem a kamerák előtt ülnék, már tudnám, hogy mi a dolgom, hova kéne menni. C'est dégoûtant, Monsieur Frédéricus, dans votre tête. Mais c'est Az une ön image fejében van qui ez vous a a été inculquée par votre gusztustalanság, éducation. csak Hát az ott ön Cette nevelése image est fausse. folytán tartja ezeket gusztustalannak, és a kép hamis. Öröm, mindenki tudja, hogy bogárevő? Egyáltalán nem is eszik mást, ön csak bogarat? Je ne mange pas que des insectes. Nem csak Je mange rovarokat d'une eszem. manière 100% naturelle. 100%-osan természetes non táplálékokat transformés, fogyasztok, nem átalakított nyert Des táplálékokat, fruits, des gyümölcsöket, zöldségféléket, poissons, de la halat, viande aussi, húst et des insectes. és rovarokat. Les insectes n'est qu'une partie Egy de nap ma hányat A eszik? rovartáplálék az csak az egyik része a táplálkozásnak. Egy nap hányat eszik ezek Je közül? mange en moyenne, disons, une centaine Átlagban de grillons vagy par 100 jour, tücsköt ce fogyasztok qui représente naponta. environ 50 grammes. Ez 50 g-ra rúg körülbelül, 50 g-nyi rovar. De várj- Nagyon finom. Most az mi például? Mesélj el, mielőtt bármit csinál, mindent mondani. Nem csak jaj, az kiugrik. Alors, Fedje le, az a biztos. cet insecte, Az mi? cet insecte Bogár. s'appelle en hongrois Vándorsáska. Vándor. Vándor. C'est l'insecte qui dévaste les récoltes en Afrique, qui mange les récoltes, et qui Megeszi est la source de Afrikában a beaucoup de termést, dommages à és cause de nagyon sok cela. kárt okoz C'est le même Afrikában insecte dont on emiatt. parle dans la Bible. Erről beszélnek a Jean-Baptiste, Bibliában is. l'homme qui a Keresztelő Szent baptisé le János, Christ, mangeait aki dans le megkeresztelte désert. Krisztust, ezt a rovart fogyasztotta a sivatagban. Qui est Hány aspektusból tudja megdumálni az embert, nem? Oké. Voilà. Donc c'est un insecte qui est très connu, qui en plus est Nagyon délicieux. ismert, Donc je vais vous faire la ízletes, démonstration. úgyhogy mindjárt be is mutatom a C'est très fogyasztását. simple. Roppant Celui-ci est egyszerű. donc vivant. Élő Hol kezdi el? formában. Fejénél vagy a hátánál? Szóval a végénél. Alors je mange en général la tête en premier. Általában On először peut a les fejét manger harapom vivant le, ou mort, et dans certaines régions d'Afrique on élve les fait vagy cuire également. halva. Egyes Personnellement, afrikai je les mange országokban vivants, Ő most él, nem meg tudom, is tudja, sütik. ő él. Én inkább élve fogyasztom. Celui-ci est vivant, d'ailleurs on Ez peut itt le voir él, qui bouge lehet là, is látni, hogy mozog, en gros tessék. plan. Közeli képben látható.
Je vous assure qu'en plus c'est très très Biztosíthatom, bon. hogy nagyon-nagyon Ça a un finom. goût crémeux, Egy ilyen comme une krém viande íze cuite van, avec du beurre. Une escalope mint cuite au beurre ou à la hogyha crème. vajban sült húst fogyasztanánk. Vous devriez essayer, Monsieur Frédéric. Magának is ki kéne próbálnia, Friderikus úr. Na Azt hát mondta nekem, azért hogy nagyon bátor. ennyire nem vagyok megfizetve, nem. Hogy én ezek Kóstolja közül... meg. Alors, en plus c'est Na très beszéljen très egy bon. kicsit róla, Nagyon hozza finom. meg a Voilà. kedvemet. Alors, celui-ci, c'est un grillon domestique. Ez Qui a egy un házi goût crémeux, tücsök, fondant, szintén qui est tout à nagyon fait délicieux. olvadékony íze Voilà, donc van. c'est un insecte qui est un orthoptère, Ez qui est un ami de l'homme. egy kemény Ce sont les szárnyú, insectes que l'on entend dans la nagyon nature en jó été barátságban qui van az chantent. emberrel, nyáron Qui font le énekel. cri du grillon. Monsieur Combi, mennyire gazdag emberön, ha nem élem túl, gondoskodik-e életük végéig hozzátartozóimról? Il n'y a aucun problème, vous pouvez manger Nincs l'insecte en semmi toute ilyen confiance, gond, Monsieur minden Frédéric. gond nélkül elfogyaszthat néhány rovart, Friderikus úr. Csak önökért, csak önökért. Il est très courageux, je crois Nagyon qu'on bátor peut ember. l'applaudir. Lehet tapsolni. Bravo. N'est-ce pas que c'est bon? Ugye, hogy finom? Egy baj van, a lába nem megy le. Si. Dehogy Il n'y a nem. aucun problème. Gond Vous pouvez tout nélkül. avaler. Megeheti az Tout à fait egészet, délicieux. lenyelheti az egészet, igazán finom. Egyébként tényleg nem rossz. Megettem. Il l'a Tessék? mangé. Megette bizony. Ezt nem fedett? Édes hölgyem, ne mondja azt, hogy rosszul bánok magával. Je voudrais manger le meilleur. Le meilleur. A legjobbat szeretné a hölgy Celui-ci, megkóstolni. avec du caviar Ez et itt un a grillon. kaviáros Ah, tücskös, Et le caviar. kaviáros Voilà. tücskös szendvics. Ó, és bekapta! Voilà. Rangos Katalina, közismert rádiós és televíziós, a következő vendégem, akihez nem kevesebb, mint 40 évi barátság fűz, szakmai barátságnak indult, de mély és emberi barátság lett belőle. Ő az, aki mit nevet? Most fejezzük be. Miért fejeznénk Vagy a be? barátságot, vagy a beszélgetést. igen. Együtt kezdtünk ugye rádiózni a 80-as évek elején, 70-es évek végén, 80-as évek elején. Te voltál az én életemben, vagy te vagy az én életemben, aki folyamatosan azzal szekáltál, hogy miért nem forgatom már vissza magamba azt a pénzt, és miért nem leszek egyszer csak valami független, önálló közegben én önmagam. Na tessék, ezt akartad? Ezt akartam. Abszolút jól néz ki ez az egész, egy kicsit még túl is van spilázva. Milyen értelemben? Hogy túl sok minden van az asztalon. De miért baj az? Hát valaki olyan, vizet szeret, olyan valaki... kupleráj, mint az én asztalomon. Na, hát akkor otthon érzed magad, nem? Hát persze, igen. De ami a berendezést illeti, te nagy designer is vagy. Én nagyon tetszik magánalapon. nekem így, ahogy van, de ennyire fancy YouTube csatornát én még életemben nem láttam. Mert nem nézed az amerikaiakat, meg nem Nem. nézed az angolokat, Nem. és az abszolút. Én nekem az volt a kérésem a berendezőhöz, illetve a tervezőhöz, Verebes Zolihoz, hogy olyan legyen, hogy nem iroda és nem lakás, tehát a kettő közötti átmenet. Ezt hozza, nem? Igen. Lakásabb, mint amennyire iroda. Nem tudom. Nagyon jól néz ki az egész, úgy, ahogy van. Engem megelőzve te korábban átléptél a YouTube világába, hiszen műsoraid javarész, amiket mostanában csinálsz, fölkerül ugye látható, meg hallható formában is. Téged a fiad, a mindenki által ismert autós, meg nem csak autós újságíró, Bazsó Gábor feszített, hogy erre felé haladjál? Tehát ő akart ezt mindenáron belőled kipréselni? Szerintem ő egyáltalán nem mondott nekem soha ilyet, de biztos, hogy az ő példája volt az, ami miatt én ezt megcsináltam. Tehát, hogy minden, amit én tudok a 21. századról, az nagyjából tőle jön. És valószínű, hogy miután ő veled ellentétben a saját lakásába ül, a saját macskája mászik keresztül a képen. Mondjuk annyival otthonosabb is talán, de majd én is hozok egy Nem, macskát. nem. Nekem se macskám, se kutyám, de majd behozom őket. Oké, esetleg valami kis
hörcsök, kis rákcsáló. Még itt az asztalon jól mutatna, mi? Na mindegy, szóval a fiam valószínű, hogy abszolút hatott rám e tekintetben. És te csinálsz bármit is másképp attól, hogy ebben a közegben fordulsz elő, mint évtizedeken át a hagyományos rádiózásban? Kis hírű csatornánál készítek hétről hétre sok-sok beszélgetést, és azt gondoltam, hogy ezeket betömöm egy csatornába, hogy hadd legyen egybe. Hogy részben, hogy én tudjam, hogy ezt megcsináltam, részben pedig, hogy ha véletlenül valaki azt kedveli, amit én csinálok, az ott találja meg. És igazodsz bármennyire is az igényekhez? Úgy értem, hogy ez a közönség... Semmilyen igényhez nem igazodok. Nem vagy hajlandó? Nem, és azt tanultam egyébként, hogy nem kell semmilyen igényhez a sajátomon kívül Kitől igazodni. tanultad ezt? Ezt kivételesen a gyerekemtől tanultam. Tehát, hogy ez a világ, ez nagyjából mindent kibír. Az én tempóm szerint 3 perc, 40 másodperc hosszúságban lennének ide fölhelyezve úgynevezett sűrített beszélgetés eszenciák, mert én azt gondoltam, hogy nekem körülbelül ennyi volt, amikor türelmem már csak van. annyit bírt az ember. Te most ott Igen, maradtál. én most már végtelen hosszúságban bírom, de hát én... Van olyan podcast, ami 5 órán át tart például Amerikában, és végignézi 10-15 millió ember. Mondjuk szerintem végig nem nézi, jönnek, mennek. Jó, hát akkor rákattint. Áramlanak benne. De az tény, hogy sokkal többet ki lehet bírni, én magam is végignézegetek olyanokat, mondjuk 1 órát kibírok, többet azért nem. És közben egy dolgot nézek hosszabban, a saját gyerekemet, aki 2,5 órás élőket nyomatott, és a végére elveszítjük az eszméletünket. Ő is, meg én is. És ezt szoktam vele közölni a végén, hogy ezt ő hogy veszi? alva nem kéne azt mondja, hogy nem beszélni. értesz hozzá. Nem, ő ennél tapintatosabb, de azt mondja, megmutatja a nézettségi statisztikákat, és megmutatja nekem, hogy hullámzik a nézettsége, és hogy mindig van 1100-1200 Miért ember, ennek van olyan, aki hogy megmutatja percenként is a nézettsége? nézni, ugyanúgy, mint a Tényleg? Nem is hallottam Sőt, erről. minden ilyen internetes cucc sokkal nézhetőbb. Te bármit nézel rendszeresen mondjuk a YouTube-on vagy a Facebookon? Én most már gyakorlatilag csak a YouTube-on nézek bármit. De mi az, amihez rendszeresen a Facebook visszatérsz? viszel engem egyébként azokra a YouTube nézendőkre, amit az én ismerőseim oda pöttyintenek a YouTube-ra, amire visszatérek. A Partizán az egy mindenek feletti kedvencem, és mindig nézem, hogyha tájékozódni akarok a Hát ő hétköznapi például ott dolgokról. teremtette meg magát, ugye semmiféle előélete nem volt a televíziózásban. Nem is Gulyás lehetett volna, Márton- mert alkalmatlan ránézésre. Tehát azt mondom, hogy ez a csávó, ez nem alkalmas Gulyás televíziózásra. Mártonról beszélsz? Igen, és aztán megveszekedett módon imádom és nézem. Miért nem alkalmas? Mert antitévés. Tehát Milyen értelemben? olyan értelemben, hogy nincs az arcán nincs érzelem, nincs hangsúlya, nincs gesztusa. Tehát ott beszél egy robot, egy önvezető műsorvezető, és közben pedig abszolút érvényes minden kérdése, átgondolt, bátor. Tehát, hogy ha valaminek van értéke, akkor annak van Igen, értéke. de akkor mivel tör át a közegen? A lényeglátásával. Tehát a lényeggel tör át a közegen. Tehát mindegy, hogy néz ki. De hát voltak egyébként ilyen csodák, mert ha emlékszel, Baló Györgynek a megjelenése, a hanghordozása, nem a hangsúlya, azok rendben voltak, mindegy. Szóval ránézésre ő se volt egy televíziós fenomén, és mégis a legtelevíziósabb fenomén volt, akit a mi Ez meg most már kortársaink. egyre inkább átalakul, szóval egyre kevésbé kell, hogy te mondod, televíziós fenoménnak lenni. Ja. Elég ahhoz az, hogyha áttör a vagy a mondani valóval, vagy a hülyességgel. Gulyás Márton az első kategória. Mindenkitől itt megkérdezem, hogy mit ajánl nekem. Te 40 éve ismersz, tehát testre szabottan tudsz bármit ajánlani. Milyen típusú műsor állna ebben a közegben jól nekem? Én annyira... Ne kajánkodj meg, kérlek előre. Látom, hogy így már mosolyogsz így előre, tehát már tetszik előre válaszol. Nem. A drága téged nézők, azok nem tudják, hogy ezelőtt 35 évvel körülbelül még a tomboló szocializmusban gyanútlanul sétáltam az Asztória aluljáróba. Ez itt a Károly körúton van, ez a gyönyörű stúdió, ez a gyönyörű YouTube stúdió. Tehát az Asztória aluljáró fölött stúdió. vagyunk. Az aluljáró fölött ülünk, és a te karrierednek egy számomra nagyon szívbe markoló állomása volt az, amikor nem tudtam lemenni az aluljáróba, mert te ott konkrétan forgattál. Rádióműsort ráadásul. Le volt zárva a fél aluljáró. Ez az Alulról mondják című műsorom volt, amiből politikai botrány lett. És azonnal lehetett tudni, hogy azt a műsort soha nem fogják leadni sehol. A szocializmusban alulról mondják, Igen. ugye az lehetetlen De te volt. meg tudtad valósítani azt, hogy lezártál egy aluljárót, nem áramlott a tömeg, csak azok, akiket te vezényeltél. Rendőrségi beavatkozás volt, hogy valahogy a metró
tovább tudjon menni, mert itt akkora tömeg volt, több ezer ember. Tehát, hogy tulajdonképpen a te karriered csúcsa az jóval korábban kezdődött, mert ugye téged onnan jegyeznek, hogy Tehénből Zakóban a világ akkori sztárjait odaültetted a te saját kameráid elé, de szerintem már előtte sztár voltál, amikor mindent el tudtál intézni olyan műsorok érdekében, melyek aztán soha többet nem adottak le a Magyar Rádióban, mert beintettek. De a YouTube-on nincsenek sztárok. De nem, azt akartam mondani, egyébként ezt csak azért meséltem el, hogy állati jól állna neked, amit most már soha nem fogsz csinálni, hogyha ugyanebben az aluljáróban megállnál, és embereket vadásznál, és szoktam találkozni emberekkel minden híresztelés ellenére. De nem mikrofonnal szoktál találkozni. Még úgy is. Hát azért az én mozimat mondjuk 8-10 éve hagytam abba, tehát, hogy mondjam, emberi közegben készültek azok a műsorok. Magyarul azt gondolom, hogy például tök jól állna neked, hogyha megkérdeznéd az erre járókat, hogy éppen mitől égnek a hajuk. Te tényleg tudtál a széklábbal is interjút csinálni, amit De nem, ez nem cseszegetés. Komolyan mondom. Olyan széles mondd, hogy most spektrumon... szitsz vagy dicsérsz. Most éppen dicsérlek. Tehát, hogy olyan széles spektrumon működsz, hogy te képes vagy a senkitől a mindenkiig rendesen beszélni emberekkel. Mondok egy titkot azért, és ez tényleg így van, becsületszóra mondom, mert még mindig érdekel a másik. Ez olyan unalmas válasz, mondj mást. Nem unalmas, ez az igaz, tényleg érdekel a másik. Igen. Tehát beülsz ide, 40 éve ismerjük egymást, naponta, nem tudom én, órákat telefonálunk, és mégis van érdeklődés. Például most, hogy ilyen idegenül, vagy nem idegenül, de ebben a közegben még nem találkoztunk, hogy riporteri, vagy riport alanyi szituációban legyünk, és mégis érdekel mindaz, amit mondasz, miközben tudom, hogy nagyjából mit várhatok egy-egy kérdésemre válaszként. Egyébként megkönyörülök abban a tekintetben rajtad, hogy azt nem gondolom, hogy mostantól kezdve költöz le az aluljáróba. Hát nem is fogok. Nem, de hogy időnként megcsinálhatnád. Tehát havonta egyszer fél órára. És mi a téma az aluljáróban? Embereket éppen kérdez? aznap téged érdekel. Egyébként meg azt mondanám, hogy csak azt csináld, ami neked éppen jól esik. Én simán csinálnék politikai sorozatot itt. Jaj, már mindent tudok róla. Engem azt például semmilyen módon nem érdekel. Az azért nem hiszem, mert engem például most csak mondom, Jakab Péter érdekel. Minket egyforma dolgok szoktak érdekelni. Simán feltételezem hát azt, hogy téged is érdekel Jakab Péter. Nem azt mondom, hogy érdekel. Tehát most, amit mondtál, történetesen igaz. Érdekel. Igen. És akkor kitart téged vissza, telefonálsz, és azt mondod, hogy Jakab úr, egy órás beszélgetésre ide rendelnek. Tehát te inkább politikára biztatnál ebben Én a közegben? abszolút biztatnálak politikára, mert itt senki nem mondja meg neked, hogy mit ne. És másképpen kell itt beszélgetni? Igen, szerintem, hogy konvenciómentesebben lehet beszélgetni. De egyébként nekünk nem áll olyan nagyon jól, ha modernek vagyunk, igen. Szerintem. Én is azt gondolom. Elkezdtem tegeződni például a nézőkkel, és olyan idegenként estek ki a szavak a számból, mintha nem is én beszélnék. Tehát a hangomat is másképpen hallottam, mint szoktam, érted? Ja, nekem ez sose jutott eszembe. Te, aki egyébként azzal se tegeződsz, akivel jól tegeződhetnél, mert már 30 éve együtt dolgozol, és mindig tartasz 3 lépés távolságot. Ezt nem azért ez egy nevelés, vagy neveltetés. Ilyen volt. Nyíregyházán azt mondták, magázódjál, igen, képzeld el, ott a Tyúkol környékén is magázódnak bizonyos emberek. Na most akkor mondjuk el a nézőknek, hogy amikor én először megkérdeztem tőled az én 25 éves koromban, ami sajnos nem tegnap volt, hogy disznót tartottatok el. Nyíregyházán. És akkor fölsikoltotta, hogy ugyanúgy a második emeleten laktam, mint te. Akkor sok sikert kívánsz nekem? Temérdek sikert kívánok neked. Köszönöm szépen, hogy itt volt Rangos Katalin. És akkor most jön egy újabb részlet egy korábbi, sokkal korábbi munkámból. Van egy ifjú úr, akit a mindenkori olimpiák történetében csak egy ember, a szicíliai Naxos múlt felül. Naxos ugyanis időszámításunk előtt a 4. században 4-szer nyert olimpiát ökölvívásban. Az újkori olimpiai játékok királya a boxolásban kétségtelenül a mi Pap Lacink, aki 3-szoros olimpiai bajnok és 7-szeres profi Európa bajnok boxoló, és aki pár napja ünnepelte a 70. születésnapját. Mint olvashattuk, nem egy újságcikkben, a televízió szigorú és jól átgondolt struktúrájában nemigen akadt hely, hogy főműsoridőben köszönthessék ezt a kétségkívül nemzeti erekét. Arra gondoltam, a magam szerény eszközeivel megpróbálom elhalványítani ezt a minden bizonnyal félreértésen alapuló szégyenfoltot. Örülök végül is, hogy elfogadta a meghívásomat Pap Laci. Laci bácsi!
Álmos vagy miért feküdnél le? Kérdezi, hogy ne fekhetem el. Lusta vagyok. Lusta vagy? Tényleg? De ez nem a korral jön, hanem egyszerűen csak a tavasz teszi, nem? Sajnos. Nem zavar téged, vagy nem haragszol, hogyha Laci bácsinak szólítalak? Mert mégiscsak a kor, meg a tisztelet, meg a minden okán, hát ki jár ez? Hát nem számít, apukám. Ha mondtad nekem, még 106 éves bácsi is azt mondja, hé Laci bácsi, hogy vagyunk? Mondom, jó Lacsikém, ne törődj vele. Egyébként rosszul esett az, hogy a televízió a 70. születésnapodról szóló megemlékezést nem közvetítette? Nem is gondoltam rá. Na, de igaz szívedre. Szűk körben vagyunk, tehát elárulhatod, amit gondoltál. Hát nem bántam volna, de hát mindegy. Most már túl vagyunk rajta, most már nem kell beszélni róla. Kérlek szépen, amit én tulajdonképpen akarok, hát túl azon, hogy ünnepelni a közönséggel együtt, de azért pár szót mondjál, mi van mostanában veled? Mit csinálsz? Mi az, ami foglalkoztat? Hát tulajdonképpen nem csinálok semmit. Ez a másik oldal a dolognak. De az jó. Nekem mondod? De én nem értek a boxhoz sem, de valami egészen furcsa cselt alkalmazva boxoltál te. Szóval azt várta az ember, balkezes voltál, vagy szóval mi az, ami átverted az én jobbkezes vagyok, csak bal fordított alapállásba álltam. Ez mit jelent? Mutasd, légy szíves. Úgyhogy a jobbkezes így áll föl, a jobb keze van hátul. És ezt lövi meg, hogy... És ez a bal kézzel kezdeményez, na én pedig a bal kezemet tettem hátra, ha bár elég suta voltam annak idején bal kézzel. És így volt egy nagyon jó speciális ütésem, várjál, megmutatom neked is, de nem váglak állon, csak mutasd, nem. Na de ne hagyjak egy boxkesztyűt esetleg? Nem, maradj csak. Jobb kézzel üssél egy egyenes. Neked? Neked. De ne fájjon, nagyon kérlek. Hát az... Igen, így, de csukba a szád, mert húzat van. Ja. Jó, még egyszer. Úgy, teljesen? Igen. Nem merek ütni, hát kérek, hogy eltalálok, aztán mi lesz? 70. születésnapodra kiütöttelek. Tessék, mondja majd egy vezesd a kezest. Így, ez a keze meg itt van az ipszének, én meg így hajoltam, és így állom. Aha, tehát akkor gyorsan mutassuk meg, csak finom. Tehát hopp, akkor te már el is ütöttem. És ott fordult bal, nem volt sarok. Na most egyébként mire jutottál? Sokra jutottál? Annak idején legendákat meséltek, hogy te tulajdonképpen milyen mesés összegeket kerestél. Így 70 éves korodra mi mindent mondhatsz a magadénak? Kereshettem volna, ha engedtek volna boxolni tovább. De sajnos nem engedtek. Ha minden esetre sikerült egy szép kis házat építenem fönt az Istenhegyi út és az Óra utcába. Egy szép kis házat sikerült építenem, sikerült ki is fizetnem mindent, úgyhogy semmi adósságom nincsen, csak megvárták, míg ez kész lesz, és utána nem engedtek tovább. Tulajdonképpen egy címet nem mondhatsz a magadénak, pontosan azért, mert nem engedtek, ha jól tudom, de majd te ellátsz bővebb magyarázattal, nem lettél világbajnok, ugye? Igen. Nem csak, hogy de világbajnokságon, hanem boxolni nem engedtek. Mert lehet, hogyha tovább engedtek volna boxolni, talán oda is elengedtek volna, de egyáltalán nem engedtek boxolni. Hogy keresett maga egy fél óra alatt 70 000 forintot, mikor egy melósnak 3 000 forint a fizetése? Ez volt Mondtam, akkoriban... majd ha maga fizetése is 3 000 lesz, majd én is fogok annyit bunyózni. Ezt ott hagytam a francba. Ezt mondjuk leginkább politikusok mondták? Vagy kik akadályoztak abban, hogy boxolj? Igen. Nagy duma francik. Neveket nem mondok, mert már nincsenek, hál' Istennek. Ez nagyon fájt, hogy ezt az egy címet, tehát a világbajnoki címet nem tudtad megszerezni? Igen, az biztos, hogy nagyon fájt. El tudod képzelni, valaki nyer 3 olimpiát. Elengedik profinak, nyertem Európa-bajnokságot. 3-szor, 4-szer megvédtem az Európa-bajnoki címet, és kellett volna mennem a világbajnokságért. Hát természetesen egy sportember szeretné a lehető legtöbb és a legnagyobb eredményt elérni. És nem beszélve arról, hogy egy csomó pénzt is kellett volna keresni. Akkor ki ellen vívtad volna a világbajnokságot? Joe Giardellónak hívták a fiút, ez egy olasz származású, Amerikában élő gyerek volt. Ez előtte verte meg a Dick Tigert, az egy fekete csúzliszájú srác volt. Azt verte meg, és azzal kellett volna nekem a világbajnoksági boxolni. Mikor lett volna ez? 65, ugye? 965-ben. 64, 65, 66. Olyan 66 körül, igen. 65-66. Egyébként, hogyha Giardellóval találkoztok,
Tehát létrejön ez a meccs. Milyen formában voltál? Ki nyert volna? Jó erőben voltam. Hát én mindig, amikor versenyre készültem, akkor mindig 3-szor annyit treníroztam, mint ami így kellett volna. Tehát azt mondod, hogy te nyerted volna ezt meg? Sanszom volt, mert olyan stílusú versenyző volt, aki nekem nagyon feküdt. És Giardelloval te valaha az életben találkoztál ezt követően? Nem is találkoztam vele, csak láttam boxolni, de egy olasz származású volt, de Amerikában élt. Na hát kérlek szépen, ami késik, az nem múlott. Mert bár eltelt 30 év, vagy 31 év azóta, de most itt és most, persze mindannyiunk nevében, tudod, ki fog neked boldog születésnapot kívánni? Nem. Joe Giardello. Íme. Joe Giardello. Komolyan mondom? Hogy van? Na most, kérlek szépen. Jó, hagyom az ünneplést. Fújjuk el! Fújjuk el! Hát, 70 gyertya, ha hiszed, hanem, és ott a tetején, tessék. Ez vagy te, ez meg Giardello. Na rajta! Kolosi Péter, az RTL vezérigazgató helyettes, egyben programigazgatója, a következő, akit meghívtam ma estére. Mit szólsz hozzá? Hová hívtalak? Hogy tetszik a közeg neked? Aztán nem csak tapasztalatod van, sokszor vettél már át díszleteket, hogy azért nagyjából gratulálok. Alul vagy felülmúlja az elképzeléseidet? Megmondom őszintén, hogy tőled azért valami nagyon profira meg jóra számítottam, úgyhogy ezért nem múlja csak felül, de tényleg fantasztikus. Fú, nem tettük fel te. Hát nem is hallak téged, most jutott eszembe, ezért nem hallak. Te érzékeled ebben az egészben, hogy ilyen módon gombamód szaporodnak a YouTube csatornák, tévéműsorok, hogy haldoklik a hagyományos, a lineáris televíziózás? Egyáltalán nem érzékelem. Nagyon régi példa már, de azt tudom mondani, hogy ugye 20 évvel ezelőtt mindenki meg volt ijedve, hogy vége a Gutenberg galaxisnak, mert mostantól csak internet van, és könyvet is csak digitálisan fogunk olvasni. Aztán nem így alakult. Ma is van könyv is, természetesen van nagyon sok minden más is. Szerintem a televízióval is ez a helyzet. Én nem gondolom, hogy ez nagyon más lenne nagyon sok szempontból. Na de nem bizonytalanít el benneteket az, hogy azért egyre nagyobb, vagy egyre magasabb a riválisok száma, egyre nő, tehát hogy egyre több minden csábítja az embereket? Van szerintem egy valami, ami a hagyományos televízió, amivel nem tud versenyezni egyébként sem ez, sem az internet, és ugyanakkor ez jelenti a nehézséget is. Ugyanis a televízióban, azt gondolom, hogy ma már a hagyományos televízióban a legfontosabb szerintem az egyidejűség. Tehát az, hogy ott a nézők, azok sokan egyszerre néznek valamit. Tehát egyfajta kollektív élményt okoz. Ettől okoz kollektív élményt, így van. Ez nagyon sok műsor esetében egyébként meg is határozza, hogy na akkor ez elsősorban hagyományos tévére való. Na de ez miért a ti privilégiumotok? Hát ez lehet majd az enyém is, hogy egyszerre sokan néznek majd engem, ráadásul élőben fog menni mondjuk júniustól ez a műsor, addig gyakorlunk, akkor ugyanezt a kollektív élményt az én nézőm is átélheti, nem? De az nagyon nagy kérdés, hogy főleg egy ilyen műsornál, ami teljesen mindegy, hogy most nézek meg, vagy 2 nap múlva nézem meg, mert ugyanazt az élményt adja, semmit nem mulasztok el vele, hogy kialakul-e ez a YouTube-bal kapcsolatban ez a szokás. Ebben egyébként én szkeptikus vagyok, szerintem nem, mert hogy az egyik legnagyobb előnye az pont az, hogy bármikor meg tudod nézni. Na most az, hogy egyre jobban szaporodnak ezek a csatornák, tehát tényleg se szeri, se száma, már magyar viszonylatban sem, de nemzetközileg aztán végképp. Az arra beismerésre késztet téged például, hogy a televízió, a hagyományos televízió sok mindent nem ad meg az embereknek?
Én soha nem gondoltam azt, hogy a hagyományos televízió mindent megad az embereknek, amit meg lehetne adni. Hát a régi időkben, a 60-as, 70-es, sőt még a 80-as években, de még merem, tehát mindaddig, amíg nem piacosodott a tévé, amíg egy, illetve két csatorna volt, nagyon sok érdeklődést kiszolgált a hagyományos tévé, nem? Valószínűleg sok érdeklődést kiszolgál, de azért, ha őszinték vagyunk, akkor mégis azt kell mondani, hogy ez a televíziós világ mindennel együtt, vagy mondjuk úgy, hogy audiovizuális világ, az sokkal színesebb, mint ami a 60-as, 70-es években. Azért azt is tudjuk, hogy a 60-as, 70-es években azért ez Magyarországon meg máshol is úgy volt, hogy néhány szerkesztő döntött el, hogy akkor mi érdekes eléggé ahhoz, hogy beférjen a műsor folyamban. Most pedig pont ez a kérdés, hogy egyébként azt miért engedted el, vagy a kor kényszerítette rád, így is kérdezhetem udvariasabb formában, hogy például értelmes beszélgetések kizárólagosan, tehát hogy ne legyenek. Egyszerűen nincsenek a kereskedelmi tévében. Most az értelmes beszélgetésen azt értem, nem akarok sok szaktársamat megbántani, amelyek azért mélyebbre mennek, valamit meg akarnak mutatni, nem pusztán csak a felszínt karcolgatják. Oké, én nem gondolom, hogy nincsenek. Szerintem vannak. Az RTL-en de az 11:30-kor, igen. Az késő este van. De miért? Hát azért, mert nagy tömegben az emberek akkor, mármint úgy értem, hogy akkor annyi néző lehet egy ilyenen, hogy már másra se lenne sokkal több valószínűleg, ott érdemes ilyet csinálni. Ha este 9 órakor vagy 8 órakor egy ilyet csinálna a tévé, ez azt jelenteni, hogy a potenciálisan elérhető közönségnek este 8-kor csak egy nagyon kis szeletét éri el. De ez a kérdés, hogy miért? Mi erre a bizonyítékod? Hát az, hogy nagyon sok módon, nagyon sokan egyébként mi is kipróbáltunk nagyon sok mindent, és minden egyes alkalommal ez bebizonyosodik. Nekem nem volt olyan élményem, vagy nem emlékszem olyan emlékre, hogy mondjuk megpróbálta volna, és nem akarom az RTL-t, mondhatom a TV2-t, vagy bármelyik ilyen nagyobb televíziót, hogy megpróbált volna 7-8-9 órakor valami olyan műsort adni, amely legalábbis több annál, mint ez a nagyon felszínes szórakoztatás. Ezek az időpontok, tehát a 8-9 óra, az a nagy televízióknál az a tömegszórakoztatásról kell, hogy szóljon. Ez teljesen természetes. De ezt ki mondja? Te? Én, hiszen az a dolgunk. Most is egy ember dönti el, te? Ha azt mondod, akkor így van, ha? Igen, csak én ezt addig tudom eldönteni, amíg reggel az a szám, amit a nézettségben látok, az olyan, hogy az megfelelő. Hogyha... Meg vagy győződve, hogyha valami mással töltenénk meg, tehát mondjuk ilyen típusú beszélgetések lennének, de közben varieté számokkal, mint itt, hogy aznak nem lenne nézője, vagy nem lenne olyan nézettsége, mint mondjuk a mi kis falunknak. Hát elég, ha csak arról beszélünk, hogy mondjuk beteszünk este 8 vagy 9 órára egy átlagosnál szofisztikáltabb filmet, amire mondjuk nem azt mondják, hogy akciófilm vagy vígjáték, hanem mondjuk... Művészfilm, vagy nem ilyen... szeretem ezt a kifejezést, azért nem akartam használni, de igen, erre gondoltam. Na most nagyon sok olyan esetet tudok mondani, amikor nem az igazán művészfilmet, de csak egyet csavartunk a dolgon, és betettünk valami, és azonnal látszik a nézettségi adatokon. Hogy gondolod, le fog váltani benneteket idővel teljes mértékben ez a szép új világ, tehát amit a YouTube meg a Facebook hoz a közönségnek? Szerintem nem. Nem? Nem. Nagyon csökken azért a hagyományos tévék nézésével töltött idő, azért ezt látjuk. Hát nem is az idő csökken, hanem a nézettség. Ha az utolsó egy évről beszélünk, akkor ennek pont az ellenkezőjét látjuk például. Ennek nyilván a Covid volt. Na de annak is örülni kell ma már, ha 500 000 embert elértek, ugye? Vagy 600 000, miközben ti vagytok a piacvezető televízió kitartóan évtizedek óta. És mégis annak örültök, ha egy program nézem, eléri az 1 milliót, az egész egyszerűen ájulat. Miközben... Várjál csak, 3 millió néző volt nálad annak idején a Friderikus Show-ban a legtöbb körülbelül, ugye? Nagyon rosszul emlékszel, és most mindjárt meg is értődöm, úgyhogy így áll egy kis narancslevet. 5,5 millió volt az átlagszám, 5,7 millió. Na nem ezt kérem számon. Várjál, mentségebben legyen szó, mondva, hogy én akkor még csak... Gyerek voltál, karonülő, tudom. Nem volt dolgom naponta nézettségi adatokat elemezni. Oké. Volt 5,5 millió néződ aznap este. Gyakorlatilag ennyi ember talán ma egyáltalán nem néz egy este televíziót, de megközelítőleg. Sőt, a piacvezető RTL-t egy éven át nézi 5,5 millió. Jó, vicceltem. Azért vannak bizonyos esetek, X-faktor, meg állarcos énekes akár. Vagy az is csak 1 millió, vagy 1,1 millió. Így van, és ezek ma nagyon nagy számok. Na, de ne felejtsük el azt, hogy ma több mint 110
magyar nyelvű tévéadás van. Én szerintem a jóra oda repülnek. A jóra oda repülnek, nekem mániám. Adnál csak egy hónapot, 2 hónap előkészítés után az RTL-ben, hogy ezt az egész elméletsort lesöpörném és megmutatnám. Nem a saját magammal, tehát nem az, hogy én villognék éjjel-nappal a képernyőn, hanem olyan programokkal, amelyek ide is adnak, meg oda is adnak. Nekem a sors nem adta meg ezt, amit neked kegyesen oda ajándékozott. Ó, hát erről nem csak engem kéne meggyőzni ezért, tehát én ezt nem egyedül döntöttem. Igen, tudom. Szóval, ha már itt ebben a közegben vagyunk, te például mindenkitől megkérdezem, és jó néven is veszem, hogyha van tanácsod, hogy te milyen műsortípus gondolnál ide nekem, ebbe a közegbe, mi lenne, ami jól állna? Mi nagyon sokat beszélgettünk az elmúlt 1-2 évben különböző dolgokról az RTL-lel kapcsolatban, és gondolom, hogy ezeket folytatni is fogjuk, és nagyon sokszor oda jutunk el mi ketten, hogy ezt vagy azt azért ne, sokszor nem értünk egyet, mert erre nem lenne elég néző. És nem arról szoktam általában beszélni, hogy nem érdekes, amit szeretnél, vagy amit mondasz, hanem egyszerűen nincs rá elég néző. Én azt gondolom, hogy itt pont ezt lehet megváltoztatni, tehát, hogy itt nincs az a szabály, hogy nincs néző. Én azt megmondani neked nagyon őszintén, hogy kivel beszélges, vagy hogyan, azt nem akarnám, mert te pont ezt tudod a legjobban, sokkal jobban, mint én. Jó, tehát akkor beszélgessek. Te azt mondod, Kati azt mondta, menjek az aluljáróba, és ott csináljak interjúkat járókelőkkel. Új perspektívát adott 62 éves életemnek, de azon is elgondolkodom. Jó, akkor köszönöm, hogy itt voltál, sokat tanultunk, ismét vitatkoztunk egy kicsit, de hát ez így szép. Elköszönök Kolosi Pétertől, és akkor egy újabb részlet következik, a nem 3 milliós, hanem az 5,5 milliós egykori nézettségű Friderikus Show-ból. Az örök díva, az Oscar-díjas, a 2-szeres Golden Globe-díjas színésznő, a világ filmművészetének örökösztárja, Sophia Loren érkezik. Sophia Loren! Azt akartam mondani, hogy mindig nagyon izgatott vagyok, amikor ezeket a nagy ovációkat kapom, ilyen ovációkban részesít a közönség engem. Ehhez egy színész soha nem tud hozzászokni, és mindig egy nagyon erős és nagyon intenzív élmény ez. Mindig olyan, mintha most lenne először velem ilyen. Hát pedig azért megszokhatta már, hiszen a világ a karjaiban tartja, és a világ ünnepli. De akarom mondani, milyen jól egymáshoz öltöztünk. Igen, tényleg, így is van, igen. Megbeszéltük. Maga hol vásárol? Utánozni akart engem. Persze, még kár, hogy nem vágtam ki, esetleg kigombolom, jó? Rendben van, hát akkor... Ne örülj ezzel! Na jó, akkor... Soha nem fog semmi történni, hogyha az ember kigombolkozik. Amikor ma elindult Budapestre, akkor tulajdonképpen mi volt az a 3 dolog, ami azonnal eszébe jutott erről az országról, Magyarországról? Hát el kell mondanom, elsőként Liszt, a hegedűk, hegedűsök, cigányhegedűsök, és a csárdás. Kortársai közül, mondjuk külsejüket tekintve, milyen sorrendet alkotott?
Sofia Loren, Brigitte Bardot, Gina Lollobrigida. Che significa che ordine ho fatto? Mit jelent ez, hogy milyen sorrendet? Nem értem. Tehát mondjuk, ki volt a legszebb önök közül? Ki volt a legkisugázóbb? Ma noi non facciamo parte delle stesse generazioni. De hát nem ugyanaz a generációhoz tartozunk, hiszen Lollobrigida, Gina Lollobrigida 10 évvel korábban született, mint én. Ez így igaz, ez igaz. Brigitte Bardot, no, è della mia stessa generazione. Az én generációmhoz tartozik. È una donna molto interessante. Egy nagyon érdekes nő. È una donna molto bella. Nagyon szép nő. E spero che abbia és hát remélem, hogy az élete során megtalálta. Un certo equilibrio. Megtalált egy bizonyos egyensúlyt. Come l'ho trovato io. Ahogy én megtaláltam azt. Nagy diplomata. Önök között különben van beszélő viszony? No. Io non la conosco neanche. Én nem is ismerem őt. Sem Gina Lollobrigidát nem ismerem, sem Brigitte Bardot, mert mi Olaszországban. Nem, hát mi nem járunk össze. Nem úgy van ez, mint Amerikában, hogy a színészek összejárnak egymás között. Egyáltalán nem úgy van. Mikor sírt utoljára? Ma quando uno diventa un po' avanti con gli anni, amikor az ember kissé időssé válik, akkor mindig nagyon könnyen meghatódik. Io piango quasi tutti i giorni. Én majdnem minden nap sírok. Komolyan? Di gioia, di dolore. Örömömben, fájdalmamban, de inkább örömömben szoktam sírni. Mert elég, hogy a fiaim valami olyan dolgot tesznek, amitől én meghatódom, ami tetszik nekem, akkor én zokogok a telefonban. Nagyon boldogok, hogy olyan anyukájuk van, mint én. Tisztelnek és nagyon szeretnek engem a fiaim. Azt hiszem, ez a legszebb dolog az életemből. Gratulálok. Adesso potrei piangere, per esempio. Most például sírhatnék. Tudnék sírni? Ugye az üzleti életből igen jelentékenyen kivette a részét. Miért éppen szemüvegkereteket csinált? Egyáltalán csak a nevét adta hozzá, vagy pedig beleszólása is volt ezekbe? Hát a szemüveg dolog az egy olyan dolog, ami 12-13 éve tart legalább. Mi sono prestata a dare il nome agli occhiali perché prima cosa ne Úgy döntöttem, hogy adom a nevemet a szemüvegkeretekhez. Először is, mert szükségem volt rá, mert probléma van a látásommal, nem látok jól. És aztán azért is, mert úgy gondolom, hogy egy bizonyos nőiességet kölcsönöznek a nőknek a szemüvegkeretek, és ez nekem nagyon tetszik. A legérdekesebb dolog számomra az, hogy kiválasszam a szemüvegkeretet. Mi az ott? Mi az? Csak meg akarom mutatni, hogy mit gondol ez, melyik cégnek a terméke, mert nálunk ugyanis a piac 80%-át ez a szemüvegkeret teszi ki. Az ilyenfajta. Ha eltalálja... Ez nem az én szemüveg, ez nem Sofia Loren. Ez az enyém. Tudok még mutatni ilyeneket? Tessék. Na, melyik cégé lehet? Tessék, mutatok néhányat mutatóban. Vagy itt van. Non sono i miei. Hát ez biztos, hogy nem Sofia Loren, egyáltalán nem az enyém. Megmondjam? A magyar STK. Ilyeneket csinál, tehát ezeket hordatja az emberekkel. De a legjobb, ami tulajdonképpen stílszerű, és én ezt szoktam leggyakrabban hordani, azért ugye ez azért az, aki én vagyok. Ebben a műsorban mindig van valami meglepetés. Az ön számára is készítettünk egy meglepetést. Én nagyon remélem, hogy ez a meglepetés jól fog el. De remélem nem egy pár ilyen szemüveget, ugye? Hát szeretném megmutatni, mert többet nem tudok, mint sem, hogy kiveszem. Egyenként borzasztóan nehéz lenne. Kérem szépen, ezek ilyen teljes, egy totális szerelés, matyóhímzés. A maga Júj, de gyönyörű, de aranyos! Ez a kötény. Ime! Úgy van. Aztán a legjobb a szoknya, pardon. Itt. Na milyen? Na, ez jó, ugye? Ez mind az ön ajándéka természetesen, és viselje Carlo Ponti oldalán egészséggel, de azért nem szabadul ilyen könnyen, mert most bár következik pár perc reklám, de reklám után visszajövünk, ugyanis utána
csárdásozni fogunk Sofia Lorennel. Sofia Loren, köszönöm szépen még egyszer. Thank you very much. Ma lui lo balla con me la ciarda. De ő velem táncolja a csárdást. Mi az, hogy? Na kérem szépen, akkor ismét itt vagyunk, és már is megcsodáljuk Sofia Loren táncát. Music! Thank you very much, Sofia Loren, hölgyeim és uraim! Thank you very much. Gesszi Péter van itt, aki az én szememben legalábbis a modernitás embere, mindig minden újdonság élére állt voltaképpen, legalábbis én úgy emlékszem rád. Tudod-e, hogy konkrétan mi az első ezzel kapcsolatos élményem? A tiéd? Veled kapcsolatos. Nem tudom. Megmondom, a repülőket még csak tervezted, az agyadban volt, és küldtél nekem egy kazettát azzal, hogy tegyem be az autóba, és csak hallgassam, és mondjam el a véleményemet. Én éppen a csodálatos emlékű Jászai Joli nénihez utaztam Rába Tamásiba, betettem az autóba, és tulajdonképpen ez egy 2,5 órás út volt, 2-szer meghallgattam, majd nem Joli nénihez mentem, hanem a postára, még nem volt akkor ugye mobiltelefon, és onnan fölhívtalak azzal, ez egy szombat dél körül volt, hogy Péter, ez olyan szar, hogy ezt úgy, ahogyan van, felejtsd el, mert ezzel hatalmas bukásod lesz. Te is azok közé tartoztál, akik nagyon értettek a popzenéhez. Rám bíztad, azt mondtad, mondja meg a véleményemet. Mondtam, ez iszonyú szar, és ebből lett a világméretű országos siker. Az a vicces, hogy az összes zenei kiadó ugyanezt mondta annak idején. Egyet leszámítva a Jóspisték, akik viszont szénné keresték magukat utána ezzel az egészen. Ők láttak benne. Na jó, de ahhoz képest azért a hangod rajta volt az első kazettán. Sőt, hogy álltál bosszút, arra emlékszel? Hogy? Úgy álltál ezért a sommás véleményedhez. Te egy elefánt, hogy te mindenre emlékszel. Mindenre, abszolút. Hogy volt utána, azt hiszem 3 vagy 4 vagy 5 sportcsarnokbeli koncert, igen, ugye? És oda meghívtál, mint kvázi díszvendéget. Én ezt méltóképpen elfogadtam, de nem ám, hogy a közönség köreibe ültettél, hanem a közönségen belül volt egy sziget, ahol a pult volt, és ott voltak fotelek, és én azt hittem, hogy ezzel meg vagyok tisztelve. Majd koncert előtt nem sokkal a kezembe nyomtál egy újság köteget azzal, hogy ezeket majd, amikor te szólsz a színpadról, méltóztassak felolvasni. Én átfutottam, de sötét volt, olyan, hogy nem láttam. Mondtam, hogy fogok látni? Lesz ott reflektor, mondtad te, bízzak mindent majd a véletlenre. Így volt, dübörgő siker, a közönség ordított, éjjeneztek téged, és ekkor jött az, hogy és akkor most átadom a szót Friderikusán, és felálltam, és csupa rossz kritika, hogy a repülők ilyen szar, hogy ez borzasztó a Geszti, hogy mit csinál majmot maga. És ott, akik ott voltak, lincselésbe mentek át. Tehát ha nincs testőrség odaállítva, akkor én ma nem élek. Ez volt a bosszú. De ez nem bosszú volt, ez dramaturgia. Ezt dramaturgiának. Igen. Szóval azért ez nekem egy örök élményem maradt. De ami a modernitást illeti, azért az áll, hogy azért te igen gyakran szerettél megújulni, valami modernbe, vagy újszerűbe, vagy valami trendibe belevágni. Igen, ez mindig így volt, és most is így van, de nyilván minél öregebb vagyok, annál nehezebb. Bizonyos értelemben. Hozzáteszem, hogy ez abból a fajta gondolkodásból született meg, illetve lett. Az elején nyilván ez csak organikus véletlenek sorozata volt, de utána egyre inkább egy tudatos dolog lett, hogy én megértettem, hogy nagyjából ki vagyok. Szerintem a legtöbb embernek az a nagy probléma, hogy nem érti pontosan, hogy ő kicsoda. És te ki vagy, Péter? És én mindig úgy választok célt magamnak egy következő ügyben, hogy nem csak az a kérdés, hogy mennyi értelme van, vagy mennyi pénzt lehet vele keresni, hanem az, hogy ki leszek általa, és hogy ki akarok lenni a következő 1-2 évben. Magyarul, hogy ha elkezdek valamivel foglalkozni, akkor nagyon sokat foglalkozom vele. Az elviszi 1-2 évemet biztosan. És hogyha azt gondolom, hogy mire odaérek ezzel, ahova szeretnék, és az leszek, aki akkor lenni akarok, akkor jó, hogy csinálom. Ha nem, akkor nem. Na most ebből az fakad, hogy... fordíts már a gyakorlatba. Tehát most ebben a 2 évben te mit határoztál el, hogy ki akarsz lenni, és azt milyen módon váltod valóra? Most például alapvetően a dalszövegírással és a musical szerzéssel foglalkoztam, és foglalkozom most is. Ugye a pandémia az, hogy bezárt teljesen a házba, ugye kivesz minket azokból a hálózatokból, ahol egyébként szoktunk találkozni, beszélgetni, és a bizniszből is, bizonyos szempontból. Ezért azt gondoltam, hogy ez egy jó
lehetőség arra, hogy most magamba forduljak, és hogy rengeteg időt szálljak arra, amit meg szeretnék alkotni. Egy musical már megszületett, most egy másikat írunk még Dés Lacival, és ha úgy tetszik, most az alkotói életemre koncentráltam nagyon, illetve alapvetően. De ez nem jelenti azt, hogy a későbbiekben ne lenne valami más műfaj is. Még egy dolog történt, ezt már azért 90-es évek végére már nagyjából tudtam. Arra jöttem rá, hogy van egy szoftver a fejemben, ami nem csak egy hardveren futtatható le. Vagyis, hogy többféle dolgot is lehet végül is az embernek csinálni azzal a tudással, amivel ő rendelkezik. Hát egyébként te is azért, hát kiadták könyvet, az is egy nagyszerű ötlet volt, hogy tök üres volt. Te voltál az első pikírt, pimasz showman az országban. Utána viszont beleálltál szinte az oknyomozó újságírásba. Tehát, hogy miért kéne mindig ugyanazt az egy szobrot faragni? Én elunom magam, nekem erre nagyon egyszerű a magyarázatom. Hát ez ugyanez van nálam is, hogy megunom sokszor azt, amit csinálok, de ez fegyelmezetlenség. Valahol az, mert mások meg tudod, egész életükben egy dolgot csinálnak, és nagyon mélyre jutnak Hát vagy tombol benned sokfajta erény, vagy hogy fogalmazzam, sokfajta akarat, amit ki akarsz fejezni. Ez is igaz, de egy idő után ráadásul rájöttem arra, hogy mindegy a műfaj. Mindegy a műfaj. Mindegy, hogy musicalt írok, vagy arckiállítást találunk ki, vagy nem tudom én, elmegyek fellépni valahol rappelni, vagy pedig egy kampányt szervezek. Az érdekel engem, szerintem téged is részben ez érdekel, hogy hatást gyakoroljak az emberekre azáltal, amit én csinálok, és ennek a műfaja mindegy. Az olyan típusú emberek, mint te vagy én, pont ezért, hogy mindig valami kicsit másba kap, nem gyanúsak a többség szemében, vagy mondjuk az átlag szemében? Dehogy nem. Ráadásul, hogyha sikeres is, akkor meg még utálják is. Eleve, amikor, hát ezt tudjuk, ha nem férsz be egy dobozba, az nehéz. Ha nem tudunk címkéket ragaszgatni valamire, akkor sokszor bajba vagyunk, hogy akkor ez most micsoda, hús vagy hal. És az ilyen típusú pasik, azok, meg hölgyek, azok nem túl, hogy mondjam, népszerűek sokszor. Ez téged még érdekel? Egyáltalán nem érdekel, nagyon régóta nem érdekel már. És de tudom, őszintén mondod? Tehát amikor elolvasol egy cikket, volt egy honlap, ahol rendszeresen, nem akarom a szerzőt ideidézni. Engem ez nem zavar. A Szabó Zé. A Szabó Zé, persze. De hát az Indexben igen. Folyamatosan megtalált. Tehát nem csak minden digitális újságíró megtalált. Egyébként téged is megtalálta. Abszolút. Azért, mert mi az internet megszületése előtt hoztunk létre olyan kulturális, nem is tudom, azt mondom, ikonokat, de szóval toposzokat és olyan sikereket, amely nekik már túl old school, ő szerintük az lejárt, az már nem érvényes. Ugye? És, na de szép is lenne, hogyha a világ csak onnantól kezdve keletkezne, ahonnantól kezdve ők megszületnek. Igen, de az ő generációik, azok így számolnak, mint ahogy egyébként sok másfajta szempontból hoznak létre kulturális gettókat, és mi nem abban a gettóban vagyunk, ahol ők üldögélnek. Ha ez mind igaz, amit mondtál, már pedig nagyrészt alá tudom húzni, akkor nekem szerinted ez a műfaj nem való, amiben most így belekezdtem, és elkezdtem podcastolni, vagy youtuberkedni? A YouTube-ra, vagy bármilyen social media felületre úgy kell tekinteni, mint egy olyan médiumra, ahol egyébként mindenki rendelkezik egy pixellel. És mindenki megszólalhat rajta. Talán pont is ez a probléma vele. Igen. De hogy közben a minőségi tartalmak viszont egyre jobban fognak kelleni. Igaz, hogy csak egy bizonyos célcsoportnak. És szerintem tehát nagy közönségre ne számítsak. De számíthatsz nagy közönségre, attól függ, hogy milyen tartalmakat fogsz csinálni. Hogyha olyan tartalmakat csinálsz, amik kemény interjúk, belemenő sztorik, azt nagyon sokan meg fogják nézni, mert nincs ilyen Magyarországon. Én arra is gondoltam, hogy kiírhatnád, mi lesz a címe pontosan? Friderikus, meg fogsz lepődni. Hát miért? Hát honnan, hogy találtad ki? Nem, hosszan gondolkodtunk, gag csapat, rengeteget költöttünk, és ez jött ki a végén. Miért? Hát minden szentnek maga felé hajlik a neve, ugye? Na de amit akarok mondani, ne arra, hogy én kiírnám alá, hogy közszolgálat. Ugyanis azt gondolom, hogy... De azt nem akarom, várjál, de várj, csak az olyan súlyokat pakol rám. Nem, nagyon nagy súlyokat pakol. Közszolgálat az nagyon sok mindent jelent. Igen, de te nem mindenféle műsort fogsz csinálni, csak egyfajta műsort fogsz csinálni, vagy hát azon belül kis műfaji izék nyilván lesznek. Mindegy, akkor ne írd ki, de azt viszont gondolom, hogy ami az én legpozitívabb utolsó emlékem rólad, az, hogy amikor hosszasan beszélgettél emberekkel, politikai ügyekről, közügyekről, az nagyon érdekes volt. És jó volt. És azt nem gondolom, is nézték túl sokan. Nem is nézték túl sokan, kétségtelen, de azon a csatornán nem nézték túl sokan. Lehet, hogy az volt a baj. Így van. Közben azonban az egész represszív ez az ATV folyamat, ami azóta még inkább lecsukta gyakorlatilag a sajtónyilvánosságot. Hát most őszintén nem vagyunk túl a Covid-on, de gyakorlatilag úgy ment le egy járvány, hogy gyakorlatilag nincsenek újságíróktól információink
arról, hogy mi történik a kórházakban. Na jó, de hatalom nem engedte be az újságírókat. És ugyanígy van egy csomó minden mással is. Az azt jelenti, hogyha te olyan anyagokat fogsz készíteni, olyan beszélgetéseket csinálsz, vagy kimész akár helyszínre forgatni, bár gondolom nem ez a célod. Arangos odalökne engem. Elhiszem. Én is kíváncsi lennék, hogyha helyzetben milyen vagy. Szóval azt gondolom, hogy akkor az igenis sok embert érdekelne, mert nagyon sokan nem tudnak már mit fogyasztani. Mondok egy példát. Ugye van ez az influencer business, biztos hallottál erről, hogy mindenki tudod, nyit egy oldalt, egy profilt magának, és akkor előbb-utóbb sokan követik, és akkor előbb-utóbb még reklámozót is talál rá, hogy szponzorál, stb. És általában mindenki azt gondolja, hogy az influencerek azok csak fiatalok lehetnek. Mert eddig ez volt, hogy mondjam neked, az eljárás, vagy ez volt a szokás, hogy nyilván ők kaptak rá először az internetre, a YouTube, social, és a többire. Igen, ám, de például megnéztem, hogy van azért néhány olyan ember, például Brody, akinek majdnem 300 000 követője van. És fura, hogy ő neki vagy nem jut eszébe, vagy pedig nem akar vele foglalkozni, vagy macera lenne, hogy ő nem használja ezt, csak annyira, hogy ő a saját zenei dolgait kirakja oda, és elmondja, hogy... Engem meg nem érdekel már a politika, mindent tudok róla, Péter. Úgy értem, hogy 6 éven át töményen ezzel foglalkoztam, nem tudsz olyan szeletét mondani, ami újdonság számba menne. Mi érdekes? Minden más, maga az ember. Tehát te leülsz, és én veled szerintem 2-3 órát tudok beszélgetni arról, hogy ki vagy te, mi foglalkoztat. Ahogy most is beszélgetünk, oké, most korlátozottabb időben, itt például nem lesz időterjedelem, tehát nem lesz korlátja, hogy 1 órát beszélgetek, vagy 2, amennyi a másikban van. Tehát a politikában sok újat nem lehet mondani, hogy mondjam, részleteket föl lehet villantani, meg lehet mutatni, de látjuk, hogy milyen folyamat zajlik, és hova mutat. Tökéletesen tudjuk, semmi újdonság nincs benne. Minden nap mindent olvasok, de sok meglepetés nem ér engem. Igen, az a kérdés, hogy amit minden nap És nem azért, mert okos vagyok, hanem mert egyszerűen kiszámíthatóvá lett. Ugyanaz, mint a tevékenységünk. Ez ha igaz, 2 évnél tovább igaz. Csinálod, elunod magad. Én elunom magam. Egyébként röhögni fogsz, én például azért nézek sokszor BL foci meccseket, mert azt gondolom, hogy nem tudom, végre van egy műfaj, aminek nem tudom a végét, de nagyon izgalmas. Tehát, hogy nem tudom elunni, mert nem tudom, hogy mi lesz a vége a meccsnek. Illetve azt, hogy amit te is talán mondtál, hogy igen, a kamerák sokasága így olyan van, közel hozza az emberi drámát, ami mondjuk egy foci meccsen a játékosok között így zajlik, van, hogy az de egészen döbbenetes. Így van, a technológia olyan módon megváltoztatta ezt a nagyon old school műfajt, ami a foci, mert ez 120-130 éves találmány, hogy egyszerűen ma már szerintem izgalmasabb mondjuk, mint egy Marvel film. Azért, mert egyébként a valódi emberi reakciók vannak benne. Kétségtelen, hogy mindig azok győznek, akiknél több pénz van, és a jobb játékosokat szedik össze, de a pályán akkor is elszabadulnak az indulatok, az érzelmek, és ma már 30 kamerával közvetítenek egy ilyen olyan close-upok közelik vannak, olyan mindent fantasztikus, és ha ebből a szempontból nézed, és engem ezért érdekel többek között, akkor nem csak az vagy melyik csapatnak drukkolok, hanem szeretem nézni az érzelmeknek ezt a valódiságát, amit már sokszor a legjobb sorozatokban is unok, ugyanúgy, mint te, mert nagyjából tisztában vagy a dramaturgiai fordulatokkal, és tudod, a Netflix így laposodott el például nálam. Nálad. Tehát, néztem, mert nagyon sokat is nézted valószínűleg. Igen, nagyon sokat néztem, és egyre inkább eluntam a leggyönyörűbben előállított filmeket is. Valahogy sok lett, tehát telítődtem. Tudod, hogy mi a nagy kérdés? Hogy megmondod a politikát, értem, de ma az egész ország a politikáról szól. Ha nincs benne olyan aktualitás, aminek a kapcsán te véleményt formálsz, és ha úgy tetszik, állást is foglalsz, akkor nem fognak sokan megnézni. Én nagyon kíváncsi vagyok, és nagyon drukkolok neked, mert... Fogsz nézni? Biztos. Megmondod a véleményemet, mint annak idején a repülőkről? Egyrészt igen, másrészt tudod, hogy én is nagyon bírlak, meg a feleségem is oda van, érted? Már évek óta beszéljük, hogy el kéne menni egyszer kajálni, de sose érsz rá. Jó, hát közben jött a pandémia. Hát én sem tudtam kinyitatni az éttermeket, bár ha összeszedtem volna magam. Na jó, köszönöm, hogy eljöttél, Péter, és örülök, hogy megosztottad a véleményedet. És akkor most megint következik egy újabb részlet, egy újabb korabeli, jó régi műsoromból. Tessék! A szólásszabadság a vendége, először, mint említettem, vagy ígértem, Orbán Viktor. A 2002-es kormányváltás után azért hosszú ideig kivonta magát a forgalomból. Lehet, hogy egyúttal elvonási tüneteket akart okozni a saját táborának? Nem volt ilyen szándékom, meg nem is éreztem úgy, hogy eltűntem volna. Az igaz, hogy a nyilvánosság előtt talán kevesebbet szerepeltem, de rengeteg dolgom volt, és úgy érzem, hogy sokat is dolgoztam. Tehát nem várakozással, meg renyheséggel töltöttem. Nagyon fájt az a vereség? Persze, természetesen úgy éreztem, hogy ez egy igazságtalan döntés, de hát az ember tudomásul veszi, hát mit lehet tenni. Mennyi idő alatt heverte ki? Hát ezt még nem tudom, hogy kihevertem egyáltalán, vagy az ember az élete végéig kihever egy ilyesmit. Az biztos, hogy tapasztalattá szelídült. Tehát inkább azt mondanám, hogy ugye a mi szakmánkban a legfontosabb dolog a szembenézés.
Tehát ha az ember nem képes arra, hogy időről időre, egy-egy esemény után, vagy egy időtáv elteltével szembenézzen azzal, hogy mit csinált addig, jól, rosszul, erre nem képes, akkor kikopik. Ez ön szembenézett ezzel? Már csak azért kérdezem, mert azért a Fidesz részéről úgy tűnt, mintha még mindig nem vallották volna be a vereséget, hanem hát ugye itt a számlálásra fogták, meg oly sok minden egyéb körülményre, hogy ez lett a vége, ami nem lett. Biztos, hogy pontosan emlékszik. Sose fogtuk a számlálásra, hogy pontosan annyi volt az eredmény, meg voltak-e visszaélések, én nem is akarok erről beszélni, ez egy külön történet. De rögtön a választás után fölhívtam Megyesi Péter urat, és gratuláltam neki a győzelemhez. Tehát nem hiszem, hogy ne tudtuk volna elfogadni a vereséget. Mire gondolt, hogy egy nagyot váltsak? Mire gondolt, amikor meglátta már széles körben politizálni Gyurcsány Ferencet? Hát, régi emlékek jöttek elő bennem, nem értik az emberek, mire akarok célozni? Nem most látom először. Tehát én emlékszem 1988-89-re, amikor ő KISZ-vezető volt, mi pedig a Fideszt akkor alapítottuk meg éppen, és akkor nagyon sok közéleti vita volt, ahol ő is előfordult, és kifejtette, hogy mit gondol a szocializmus jövőjéről, erről, arról, és mi is kifejtettük, hogy menjenek haza az oroszok, több pártrendszer, demokrácia, és így tovább. Tehát én nem először láttam őt beszélni, amikor a mostani szocialista kormányban szerepet vállalt. Érzett valami olyasmit, hogy riválisára akadt? Nem, ilyesmit nem éreztem, nem. Hát mikor, hogy mondjam, önök azt szokták gondolni általában. Na hallja, mit szoktunk mi gondolni? Azt szokták gondolni, hogy a politika 4 éven keresztül birkózásból áll. És önök nem szokták elhinni, amikor mi azt mondjuk, pedig őszintén mondjuk, hogy mikor hivatalba lép egy miniszterelnök, mint ez most is történt. Az ember oda megy és azt mondja, hogy sok sikert kívánok. Ez egy őszinte mondat. Ugyanis birkózni, meg erőt összemérni egymással, az nem most kell, hanem amikor eldördült a startpisztoly, ez majd a választási kampány elején lesz. De addig az ember őszintén abban érdekelt, hogy a miniszterelnök sikeres legyen. Mikor sikeres egy miniszterelnök? Ha jól megy az országnak. Az kinek jut eszébe, hogy mint az elmúlt 2 hétben mondja, ugye járta az országot mégpedig vonaton, mégpedig másodosztályon. Szóval ki győzi meg önt arról, hogy ha vonaton látják önt az emberek, az mondjuk szavazatot hoz? Hát nem ezért mentem vonatos szavazatot hozzon, egyébként sem lehet tudni, hogy az hoz vagy visz. Nem, az volt a feladat, hogy minél több emberrel találkozzam. Ezt szerettem volna elérni. És a másodosztályon sok emberrel lehet találkozni, sőt időnként jó ötleteket, hadd ne mondjam, hogy a legjobb ötleteket a másodosztályon lehet kapni, én is kaptam jó néhányat. Beszélgettem az emberekkel a vonaton is, kupékban, büfékocsiban. Voltak ilyenkor például a 2 hét során beszólások, tehát amikor negatívan, tehát bírálták önt? Soha életemben még kellemetlen, bántó, politikai természetű vagy személyes megjegyzést utcán, vonaton, vendéglátóipari helyiségben, kocsmában nem szenvedtem el. Egyetlen hely van, ahol elő szokott fordulni. Ott azért kapok hideget, meleget, amikor a Felcsútban pályára lépek. Ott a lelátó homályából azért néha durva dolgok is elhangoznak, de túl lehet élni. De ha országjárásra adta a fejét, akkor miért hallgat a parlamentben, ha és amikor egyáltalán ott van? Az biztos hallja ön is, hogy sokan szóvá teszik, hogy több 100 000 forintos fizetést kap, és közben nem látja el a munkáját, mert nincs a munkahelyén. Nézd meg, a volt miniszterelnökök nincsenek könnyű helyzetben a parlamentben. Nézd meg, Horn Gyula, ha jól emlékszem, az elmúlt 3 évben nem szólalt meg. Vagy Megyesi Péter, mióta nem miniszterelnök, talán nem szólalt föl. És én is ugyanebben a cipőben járok. Ugye mi azért végül is, most lehet rólunk rossz véleménye valakinek, de azért igyekeztünk becsülettel végig dolgozni 4 évet. Van mögöttünk valami. Most szócséplésekben nem szívesen veszünk részt, vagy meddővitákban. Azt várjuk, szerintem ők is azt várják, hogy mikor van az a pillanat, amikor azt hihetjük, hogy ha mondunk valamit, az valóban a döntésre, a parlamenti többség kialakítására befolyással lesz. Én nem éreztem még úgy egyetlen fontos vita esetében sem, hogyha elmondom a véleményemet, azzal át tudom lendíteni a túlsó oldalra a véleményeket, vagy mondjuk a szocialistákat meg tudom győzni arról, hogy legalább néhányan szavazzanak inkább a mi általunk javasolt indítvány mellett. Nem volt ilyen pillanat, ha lesz, akkor nem fogok hazitálni egy pillanat, azonnal meg fogok szólalni. Azt komolyan gondolta-e, vagy csak szondázni akarta a közeget a bejelentéssel, hogy visszavonul, amikor azt mondta, hogy nincs már nekem olyan sok hátra a politikában, vagy kíváncsi volt a hatása, és azért dobta be ezt? Lehet, hogy némi kis sajnálatot vagy szimpátiát akartam kiváltani magam iránt, ez ugye mi is emberek vagyunk. Van hajlandósága? Hát én csak arról próbáltam beszélni, hogy hogy úgy érzem időnként magam, mint egy veterán vörös katona. Én emlékszem úttörő korunkban nagy nehezen előszedtek minden évben egy olyan idős embert, aki vörös katona volt még talán a Kun Bélás 19-es időkben, és akkor mindenféléket mesélt. Na most
ugye ne értsenek félre, ugye én még láttam Lenint. Tehát 1988 óta benne vagyok ebbe a taposómalomba. A rendszerváltás legeslegelejétől kezdve. 90 óta, 15 éve vagyok választott parlamenti képviselő. Mióta demokrácia és népképviselet van Magyarországon, mindig megtiszteltek az emberek és beválasztottak a parlamentbe. Tehát én úgy érzem, hogy nagyon sok minden van mögöttem, és arról próbáltam beszélni, hogy hát előbb-utóbb jönnek a fiatalok is, az éhes farkasok, és azok ügyesebbek lesznek, okosabbak, és hát bizony reméljük, hogy már nem sok marad nekünk a politikában, mert jönnek a fiatalabbak, akik versenyre késztetnek bennünket, és előbb-utóbb majd úgyis legyőznek. Na de akkor én komolyan kérdezem, hogy nem volt elég egyszer miniszterelnöknek lenni? Hát annyit kapott, hideget, meleget, és nem csak ön, meg kap folyamatosan mind a mai napig, hanem családtagjai is. Szóval biztos ön abban, hogy ezt így kellene folytatni, vagy hogy miniszterelnök akar lenni még egyszer? Mondjuk mi az ellenállhatatlan ebben? Nézze, először is, ha megengedjük, talán kezdjük onnan, hogy az én esetemben teljesen mindegy, hogy miniszterelnök vagyok-e vagy sem, így is kapok hideget, meleget. Ellenzékben nekem az érzésem van, persze az ember lehet, hogy túloz, de én úgy érzem, hogy én kapok a legtöbbet a mai magyar politikában, dacára annak egyébként nem vagyok miniszterelnök. És ez nem most kezdődött. Én emlékszem 1989-ben, amikor a Hősök terén azt mondtuk, hogy ideje, hogy a rossz csapatok hazamenjenek, akkor én onnantól kezdve szinte a mai napig egyfolytában egy pergőtűzben élek. Tehát én nem azt látom, hogy akkor támadnak, ha miniszterelnöki lehetőség csillan meg előttem, hanem egyfolytában támadnak, és amíg a közéletben leszek, mindig támadni is fognak. És én ezzel számot vetettem. Azért ez nem így volt a kezdetek. De ez tudja azt a pontot, amikortól kezdve mondjuk elveszítette az egyik felét? 89-től kezdve már voltak ilyesmik, és aztán 1993-94-ben pedig nagyon megsűrűsödtek, de szerintem nem érdekli a nézőket, elnézést, hogy belevágtam ebbe, ez a saját magunk története, nem pedig az országé, vagy csak bizonyos metszetben az. Amikor kiderült, hogy mi az MSZP-SZDSZ koalícióban nem veszünk részt 1994-ben, hanem azt a feladatot vállaljuk, hogy a polgári, nemzeti érzelmű közösségét Magyarországnak újjá fogjuk szervezni, mondjuk úgy, hogy az MDF által itt hagyott romokon, onnantól kezdve nagyon élessé váltak a támadások, de ha megengedi, visszatérnék ez a miniszterelnökséghez. Az az igazság, hogy úgy érzem, hogy én ehhez értek. Tehát azt gondolom, hogy ez egy szakma ugyanis, hogy hogyan kell megszervezni egy ország életét. Hogy kell úgy megszervezni, hogy a nemzetközi színpadon tekintélyt sugározzunk és elismerést kapjon az ország. Hogyan kell úgy megszervezni egy ország életét, hogy az emberek boldoguljanak, hogy mondjuk egy biztonságos élet legyen, vagy mondjuk emberségesebbek legyenek a kapcsolatok. Hogyan lehet alacsonyabb adók szerint működni, hogyan lehet a családokat büntető elemeket kivenni a mindennapi életből és a jogrendszerből. Szóval hogyan lehet úgy megszervezni egy ország életét, hogy 10 millió szabad emberből áll a mai Magyarország, és mégis azért együtt közös célok felé haladunk. Ez egy szakma. És megmondom őszintén, úgy, mint ahogy gondolom, ön is szereti a sajátját, én is szeretem, ezt szívesen csinálom. És ha megbíznak feladatokkal, azokat pedig el szoktam vállalni, és el fogom vállalni a jövőben is. És végül, de egyáltalán nem utolsó sorban, itt van az én kedvenc fodrászom, Vörös Kati, aki legalább 10 éve, hát talán már még több a fodrászom. 15 éve a kedvenc fodrászom. Na de amiért itt ül, azt nyilván ő tudja, és ezt a nézőknek mondom, mert a legerőteljesebben, de tényleg ebben semmi túlzás nincs, a legerőteljesebben pár éve ő agitál engem annak érdekében, hogy térjek már át a YouTube-ra, csináljak már itt műsort, hagyjam már a hagyományos televíziót a francba. Miért volt ez magának olyan fontos, Kati? Itt vagyunk. Minden álma itt teljesüljön. Hát igen, minden. Miért volt ez olyan fontos magának, hogy én ebben a közegben mutatkozzam meg? Azért, mert azt gondolom, hogy maga már az összes mindenével, meg az eddig, amit csinált, nem illik oda, hanem már a hagyományos tévében? Igen, a hagyományos tévében. Hát ide illek, ahol csupa fiatal virít? Igen, pont azért. Tényleg? Ahol fiatalok vannak, ahol bármit lehet mondani, ahol bárkit meg lehet hívni, ahol végül is maga önmagát adhatja teljes mértékben. De ez nem olyan, mintha azt kérné tőlem, hogy bújjak ki az előző bőrömből, és húzzak magamra egy újat? Attól függ, hogy melyik előző bőrről Hát amit az előző televíziózásban mondjuk mutattam. Hát én azt gondolom, hogy ami a régi televíziózás volt, az egy sokkal szabadabb, egy sokkal inkább sándorosabb televíziózás volt. Most a show időszakáról beszél körülbelül a show időszaka, igen, de nem, még az ATV-ben
évben is azt gondolom, és aztán meg nem tudott, vagy nem lehet annyira szabadon. Igen. Na most, ha a maga kedvéért idejöttem, és tényleg nagyon maga lesz a felelőssé téve ezért, akkor mire gondol, hogy ebben a rengetegben én milyen irányba, merre menjek? Tehát itt milyen legyek? Na, vagy milyen műsorokat csináljak? Én ezt megmondom. Megmondja? Megmondom. Jegyzeteljek? Vagy nyugodtan. Elég, ha fejben nyugodtan, jegyzem. de utólag is megmondom. Bár szerintem én annak örülnék, ha egyszerre lenne olykor komoly, de ugyanakkor egyszerre lenne olykor szórakoztató, könnyed, vicces. Tehát nem azt mondom, hogy egy adáson belül, de akár hát most azt csinál, amit akar tulajdonképpen, igen, nem? Igen. Tehát akkor váltogathatja. Mondjuk legyen egy komoly kedd, és egy vicces csütörtök. Ahhoz képest, hogy csütörtökön van egyelőre az adás, hát de majd lesz egyszer csak további. Hétfőn, pár hónap de múlva. De hogy valami ilyesmi, én azt tudom, mert a komoly témákról is kell beszélni, és én szeretem, ahogy ön beszél a komoly témákról, illetve sokkal érdekesebb, mint sok más ember, ahogy beszél róla, illetve a témák is érdekesebbek, de ugyanakkor maga azért nagyon humoros, és nagyon vicces. Ezt nem ismerik a nézők? Úgy gondolja azok, akik a hagyományos tévében láttak mondjuk engem? A fiatalok nem biztos, hogy annyira ismerik, vagy csak hallomásból. Kati a maga korosztálya már, és onnan lefelé aztán hatványozottan ezek az ifjabb korosztályok már csak a netet nézik, hagyományos tévét, nem? Hát nem igazán. Nem igazán. Egyrészt szerintem azért, mert a világ a mi számunkra már sokkal nyitottabb, tehát az, ami egy hagyományos tévében van, az nem feltétlenül kielégítő, illetve szerintem a mi életritmusunk az nem feltétlenül egy hagyományos tévé, 8 órakor leülünk, 9 órakor leülünk. Jó, a hagyományos tévét van, is vissza lehet nézni. Vissza lehet nézni, de én például nem szeretem visszanézni, mert akkor valahogy nem tudom, ez egy furcsa, hiányzik ez az lehet, hogy hülyes. Igen, de amikor a netes műsorokat nézem vissza, egy podcastet, akkor nem hiányzik. De ez lehet, hogy csak az én hülyeségemen. Na most, hogy a többség miféle megjelenés követelne tőlem, azt ugye majd az idő eldönti. De nekem van egy olyan érzésem, miután a neten, YouTube-on, de a Facebookon is rengeteg a hülyeség, hogy szerintem meg inkább azt várják majd, és én annak nem biztos, hogy megtudok, de lehet, hogy nem is akarok megfelelni. Hát nagyon remélem, hogy nem fogadnak megfelelni, már csak ezért is mondtam, de akkor meg olyanokat hogy írnak, legyen hogy ez. A faladja hát azért a másikat. ne adjuk fel a reményt az emberiségbe, hogy még van igény arra, amit esetleg ön képvisel. Tehát, hogy nyilván a hülyeség az könnyen fogyasztható, és sokak számára könnyebben fogyasztható. Igen, mintha az emberek az arra mennének rá, hogy csak gondolkodni ne kelljen. Na jó, de most már lassan ott tartunk, hogy az embereknek nincsen választási lehetősége, tehát hogy nagy részt a hülyesség a túlnyomó rész, és ezért jó az, hogyha mondjuk van valami, ami ennél komolyabb, vagy érdekesebb, vagy egy más szemszögből mutatja be a világot, és akkor esetleg nekik is van választásuk, mert most nincs túl sok választás. Tehát, hogy nézik azt, ami van, az meg olyan, amilyen. Ha már ide kényszerített engem, akkor... Hát tényleg, hát gyakorlatilag, de tényleg így volt. Hát hányszor mondta el? Volt benne. Például a frizurámon nem kéne változtatni? Tehát, hogy itt vagyok, most már látja, nem öltönyben ülök, hanem ilyen hétköznapi viseletben vagyok. Hát a vicces csütörtökökre csinálhatunk valami. A csütörtökök komolyak lesznek, legfeljebb vicces hétfők lesznek. De régen a Friderikus Show nem csütörtökön De csütörtökön volt, jól emlékszik. Akkor a csütörtök legyen a vicces. Remegve vártuk. Hát az volt a hét Hát mi az, hogy remegve várt? Az jut eszembe erről. Ezt avassuk be a nézőket, jó? Képzeljék el, hogy a belvárosban laktam az időtájt, Kati is. Akkor még, ugyancsak ott lakott, Kati akkor még általános iskolás volt, ugye? Igen. Durván. És gyakorlatilag minden héten eltűnt a lábtörlőm. És amikor a 6-at kellett venni, akkor azért tényleg azt mondtam, hogy ez lehetetlen, hogy valaki abból csinál sportot, hogy a lábtörlőmet lopkodja, hiszen nem lehetett másra gondolni, mint hogy ellopják, nem a természet vitte el az ajtó elől. Akkor nem máshoz folyamodtunk, mint ahhoz, hogy a kőbe belevágtuk tulajdonképpen a lábtörlőt, hogy soha többet ne lehessen. Bele volt betonozva. Na most mit gondolnak ilyen felvezetés után? Eltelt 20 év, és egyszer csak mit kérdezett? Na, innentől kezdve ön folytassa a történetet. Sándor, régebben, mikor a Váci utcában lakott, nem tűnt el néha lábtörlője? És akkor még én ártatlan azt mondtam, hogy honnan tudja ezt, Kati?
Meg se fordult a fejem, hogy maga volt, aki lopkodta. Hát többet magammal, de igen. Hát most akkoriban mit csináltunk? Mi akkor nem interneteztünk, és a belvárosban éltünk, fiatalok, gyerekek lent az utcán találkoztunk, és tudtuk, hogy maga hol él, és hát nem az volt a sport, de ez egy nagyon-nagyon izgalmas dolog volt. Igen, mert akkoriban, nem tudom, hogy erre a monogramja benne volt a lábtörlőjében. Igen. Ezért hát ez egy nagy különösen értékes volt. Lábtörlő volt. Másét nem lopkodtuk, csak az önét. És fog nekem itt ezen az interneten? Hát ez azért még mindig azért kiveri a biztosítékot nálam. Szóval fog nekem itt követőket, meg lájkokat generálni? Nem tudom, mit beszélek, de biztos, remélem helyesen. Hát én mindent megosztok magával kapcsolatban, mindenkinek mesélem, mindenkinek. És ezt hogy csinálja? Hát a beharangozóját is, a promót is megosztottam, nem tudom, hogy látta-e. Igen? Azt lehet látni, hogy maga megosztotta? Engem figyelni. Igen, szoktam magát, de nem magamon keresztül, tehát magát önálló jogon figyelem. Tudom, igen. Igen? Tehát igen, megosztottam. És az generálja a nézőket? Persze, én megosztottam, akkor az én megosztásomat is megosztották többen, akkor az én megosztásomat, hogyha valaki lájkolja, akkor annak az ismerősei is látják, hogy ő azt lájkolta, tehát, hogy igen. Tehát akkor maga azt törekedjen a minél több megosztásra. Törekszem a minél több. Bár önmagában az, hogy megosztó, az nem olyan jó szó. A megosztás az egyen jobb ebben az esetben. Úgy vagyok én ezzel, hogy alapvetően tényleg hálás vagyok, és ezt őszintén mondom. Jó lesz ez, bele fog jönni, jó lesz. Bele fogok szeretni is fogja. Én egyébként már valami olyasmit érzek, hogy itt pár interjút csináltam, hogy tényleg sokkal kötetlenebb és sokkal szabadabb. Tehát nincsenek olyan fajta feszélyező tényezők. Nincs elvárás, nincsen az, hogy most akkor hány millió vagy 100 000 nézőnek kell megfelelni. Kettő néző, mi ketten megnézzük. De tudja, mit fognak írni? Ketten nézték meg a Friderikus új műsorát, és olyan kélyesen írják, mert nem tudom hát maga... sok mindent fognak írni, ennél többet. Ennél többet? Készüljek a legrosszabbra? Én is felkészülök valószínűleg, igen. Jó, hát akkor köszönöm, hogy itt volt. Én köszönöm. És köszönöm az inspirációt. Nagyon sok sikert, és nagyon örülök, hogy eljutott idáig. Én is örülök. És akkor végezetül jöjjön még egy műsorszám a múltamból, és aztán a könnyes búcsú. Uraim, de leginkább hölgyeim, magyarországi tartózkodása során először lép a széles nyilvánosság elé, és éppen nálunk régióbarátom Antonio Banderas. Antonio, te jössz! Szoktak így ünnepelni? No, nem. Bár hát tulajdonképpen a sikerhez, meg egyáltalán a körülrajongáshoz jókorán hozzászokhattál, hiszen ugye 36 éves most, ez nem titok, minden újságírja, azért merem ezt kimondani, és 36 éves korára Antonio Banderas, kérem szépen, 43 filmet forgatott. Nem tudom, hogy Oscart fogok-e nyerni, de feltehetően benne leszek a Guinness rekordok könyvében. Antonio, én igazából véve mondjuk azt nem értem, hogy Spanyolországban te ünnepelt sztár voltál, egyike az elsőknek, ugye, amennyire az én információim hitelesek. Egyszer csak kevés lett a spanyol siker, és azért mentél el Amerikába, vagy az ember vágyik egy világkarrier, és úgy gondolja, hogy a világkarrier az Amerikában kezdődik és végződik? Nem, ez nem ér véget Amerikában, nem ott végződik. Az életemet kalandként élem meg. Lehetőségem nyílt, hogy egy amerikai filmben játsszam, 90-ben. Nem beszéltem angolul akkoriban még. A producer és a rendező vállalta ezt a kockázatot, hogy eljátszam azt a filmet, úgyhogy fonetikusan megtanultam a szerepem sorait. Ezt a Los Mambo Kings. Igen, a Mambo királyai. És attól kezdve újabb lehetőségek, újabb ajánlatok érkeztek. És ez tényleg úgy ment, hogy fonetikusan leírták a te szövegedet szóról szóra angolul, és ezt te betanultad úgy, ahogyan leírták spanyol ékezetekkel, spanyol helyesírással? Pontosan így történt. Sőt, elmentem egy interjúra a rendezővel Londonban, és az egész interjú alatt én úgy tettem, mintha értenék angolul.
Megtanultam 2 sort. Az egyik így hangzott, természetesen, of course. A másik pedig, meg tudom tenni. Ezt így betanultad, hogy meg tudom tenni, of course. Én voltam a legjobban meglepve, amikor ekkora kockázatot vállalt ez az ember. Azt gondolta, hogy, hiszen azt hihette, hogy tolmácsra lesz szüksége, hogyha hozzám akar beszélni. Azonban, amikor már láttam készen a filmet, szinkronnal, nem értettem meg. Hogy mit beszélsz te ott, igen? Hiszen angolul beszéltek a filmben. De attól kezdve más mederben folytak a dolgok az életemben, így igaz. Mi az, ami például nem tetszik az Egyesült Államokban, amit pedig meg kellett szoknod, és ahhoz, hogy a társaság életbe befogadjanak, pláne mondjuk a megasztárok világába, mégiscsak magadra kellett erőltetni? Nos, azok az primitív örömök, azok hiányoznak, amelyek a mediterrán kultúránkban gyökereznek, mint a jó evés, a siesta alvása, a borivás, a jó borivás, a jó spanyol borivása, az, hogy az ember nyugodtan sétálhasson a járdán, és az a népi íz, ami Spanyolországban még megtalálható. Szivarozni még például tudsz? Szivarozni nem szivarozom, de nagyon jól néz neki, hogyha a műsorodban elszívnék egyet, úgyhogy na jó, milyen spanyol az, aki nem szivarozik? Add ide ezt a szivart. Nosza. Na várjál, de én például, te tudod, hogy kell, bár nekem már Roger Moore egyszer megtanította, hogy hogyan kell szivarozni, ezt itt le kell csípni ezzel, parancsolj. Te csípd le. Na, nem mondd azt, hogy nem tudod, mert hogy én magyar létemre nem tudom. Megmutatom, Texasban ezt így csinálják. És kiköpni. Leharapják és kiköpik. Na jó, hát innentől kezdve ez a tiéd. Spanyol vagy, hát mégiscsak te mutasd meg. Úgy. Melyik rész? Én is rágyújtanék, ne haragudj. Ízlik? Nagyon. Neked ízlik? A spanyolok mit szeretnek ezen a büdös? Én se szeretem, de mégis nagyon jól néz ki. Az hogy oldod meg, hogy a felét ne edd meg? Nagyon nehéz. Nehéz feladat. És ez egy hosszas időszakot igényel, amíg az ember megtanulja. De én gyagya vagyok. Hát figyelj, én leharaptam azt a végét, ahol te szívod, ezért nekem örökké belejön a számba a dohány. Hát így könnyű. Na jó, hát. Ezt nem megenni kell, ember. Na most, azért ilyen egy spanyol, nézzenek oda, hogy macho, tiszta macho, mi? Bocsánat, latin szerető. Érdekes dolog, hogy egy szivar, vagy egy öltöny, egy ruha, bármilyen zeneeszköz hogyan tud felöltöztetni egy művészt. Hogyha megfogja a szivart, akkor úgy elkényelmesedik az ember, hátradől, nem igaz? Look at this, gracias. Na jó. Játszhatsz is a szivarral egy kicsit. De nem tudok. És iszonyúan büdös, szóval én nem tudom, mit szeretnek ezen a spanyolok. Mindegy. Beszélgessünk kicsit arról, hogy mondjuk a nők, ugye? Hát azért a latin nő vagy a spanyol nő az egy egészen más mentalitású, egészen mást vár el a férfitől. Ő a férfit egyfajta hagyományos szerepkörben tudja, és önnön magát is ebben a szerepkörben tartja. Ugyanez Amerikában egészen más lehet. Hát ezt például hogy szoktad meg? Tudod, hogy van ez sajnálatos módon? Végül is a kultúrák, az emberek nem is annyira térnek el egymástól. A spanyol nő nagyon amerikanizálódott, és az amerikai nő pedig azt most éppen én spanyolizálom. Hogy konkrétumok nélkül mondjam, vagy név nélkül, Melanie Griffith, tehát már teljesen spanyol?
Melanie Griffith, láthattad őt Toreador öltözetben, ez talán mond valamit, és már bizonyos szinten beszéli a spanyolt, és nagyon is ismeri már a hazám szokásait. Végül is ez a műsor olyan műsor, amilyenre alakítjuk, hogy tudniillik, ma van Magyarországon a Magyar Költészet Napja. Te 5 évig a madridi színházban hősöket játszottál, tragédiákban játszottál, tehát föltételezem, hogy verset mondani is legalább olyan kitűnően tudsz, mint az összes filmben, ahogyan a különböző alakításokat mutatod. Sajátos lenne persze a Magyar Költészet Napját ezen keretek között veled ünnepeltetni, de én készültem egy verssel. József Attila tiszta szívvel, és le van fordítva spanyolul. Tehát ráadásul nem magyar... Nem magyarul, hát azért az nagy bravó lenne. Szóval... Nem, de spanyol változatban műfordító fordította, kérem szépen. Az a címe spanyolul, hogy Corazón puro. Na, én már ezt is tudom. Elmondanád? Corazón puro. Corazón tiszta puro. szívvel akkor? Ay. Ajaj. Bueno, pues dice así. Hát valahogy így szól. No tengo ni padre ni madre. No tengo ni patria ni Dios. No tengo ni cuna ni sudario. No tengo ni sombra de amor. Hace 3 días que no como, siquiera un grano de frijol. El poder de mis 20 años se lo vendo al mejor postor. Y si nadie quiere comprármelo, al diablo se lo venderé. Robaré puro el corazón y si es preciso, mataré. Seré atrapado y luego ahorcado. La santa tierra me detendrá y a mi precioso corazón hierba fatal le crecerá. Gracias. ¿Lo entendieron? Értették vajon? Na hát ez volt ez a 0. típusú találkozás barátaimmal, támogatóimmal, amit egyfajta eligazításnak és némi áthidalásnak szántam a múltam és a választott jelenem között. Jövő héttől minden csütörtökön este 8 körül friss tartalmakat teszünk föl, amik azért inkább komoly vagy komolyabb beszélgetések lesznek olyan emberekkel és olyan témákról, akik és amelyek kifejezetten engem érdekelnek, de ez nem feltétlenül jelenti azt, hogy a vakbélgyulladások komolyságával közelítek majd minden ide meghívott vendégemhez. Ahogy néhány órája ennek a bejelentkező műsornak a bevezetőjében is említést tettem róla, 10-12 adási türelmet és bizalmat kérek szépen, és aztán ha tetszik, ha nem, garantáltan egymásra fogunk találni, önök és én, ti és én. Viszlát a jövő csütörtök este!